Jananjana Salakaya Chaksulamidatam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manubhistam Stapitam Jena Bhutale Svayam Rupa Kadam Mayam Dadati Swapandantikam Bandeham Sri Guru Sri Jata Patakamalan Sri Gurun Vaishnavamscha Sri Rupang Sagrajatan Sahagana Raghunatan Nitam Stratam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitan Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Sri Vishaka Nitangscha Namo Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Sri Mate Bhakti Vedanta Saminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunnavadi Paschata Deshatarine Namo Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Hiti Namine Sri Varsavanavi Devi Dayataya Kripabadahe Krishna Sambandha Vijnana Dayane Prabhave Namaha Marujahu Jala Premadya Sri Rupanuga Bhaktida Sri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namaste Gauravani Sri Murtai Nidinatarine Rupanuga Virudapa Siddhanta Dvantaharine Namo Gaura Kisharaya Shakshad Vairagya Murtehe Vipralambara Sambodhe Padambo Jayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namine Gaura Shakti Sarupaya Rupanuga Varayate Gauravir Bhava Bhumestvam Nirdesta Sahajana Priya Vaishnava Sarvabhauma Sri Jagannatayate Namaha Vanchakalpataru Vaischa Kripa Sindhu Vihebacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namine Gore Tashe Namaha Namo Panchatattvatkam Krishnam Bhaktarupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktyakhyam Namami Bhakta Shaktikam Hey Krishna Karana Sindhu Bina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Jayatam Surato Pangur Mama Mandamater Gate Matsarvasa Padambojo Radha Madana Mohano Divirindaranya Kalpadrumadhyat Srimad Ratnagara Singhasanasto Sisi Radha Sila Govinda Devo Prastyalibi Sevemano Smarami Siman Rasarasa Rangbi Bangsi Bata Tatashtitaha Karshan Venu Svanir Gopir Gopinata Shrihestuna Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshari Vrishabhanu Sute Devi Prananami Hori Priye Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrindam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Máma a cél Prabhupádot kielégíteni, és Prabhupád nem lenne nagyon boldog, hogyha az ő dicséretése azt jelenti, hogy mindenki sértést követ a murtik ellen, mert hátal ültök. Szóval vagy abba az irányba, vagy ebbe. Today we're glorifying Srila Prabhupada. Prabhupada would not be very pleased if
by glorifying Him, we're sitting with our backs to the deities. And és arra csak, hogy valamennyi matajikat is baktáknak van, egy kicsit gyertek elé, és akkor erre tudnak közvetlenül. Hát már nem annyira nem változik. Szóval légy szíves, egyik irány vagy másik, vagy háttal level a fallal, vagy háttal level. Have your back to this wall, have your back to that wall, but not to the deities. So we are offering our most respectful obeisances to the lotus feet of Sri Sri Radhashama Sundar and their associates. Tiszteletteljes hódolatunkat ajánljuk Sri Sri Radhashama Sundarnak és az ő társaiknak. On this glorious day, the anniversary appearance of His Divine Grace, Om Vishnupad Paramahansa Padabrajaka Acharya Tathas Sri Srimad A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Megjelenési napján. Their lordships are stationed at the lighthouse at Govardhan. Az urak ott állnak a világító toronynál, Govardhannál. At the location of Dangati. Dangatinál. With the temple of Dani Roy behind them. Dani Roy temploma áll mögöttük. Since Govardhan is the highest spot in Braj, one of the highest. Govardhan az egyik legmagasabb pontja Brajnak. And so the lighthouse is properly situated there. És így a világító torony megfelelően ott áll. Beneath their feet are the Guru Parampara. A lábuk előtt áll a Guru Parampara. Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, Srila Bhaktivinoda Thakur, Srila Gaurkishore Das Babaji Maharaj, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, and our beloved Srila Prabhupada, ISKCON's founder Acharya. And Srimati Radhika and Sham are holding a rope, pulling a rope, which is attached to the bow of the ship of ISKCON. És Srimati Radhika és Sham fognak egy kötelet, ami az ISKCON hajójának az órához van kötve. At Srila Prabhupada's Vyasa-san, we see him sitting upon a ship. És Srila Prabhupada Vyasa-szánja egy hajón van. For those of you who will listen to this tape in the future and who are not sitting here, I'm not speaking figuratively. There really is a ship. Akik a jövőben fogják hallgatni ezt a leckét, és nincsenek személyesen jelen, akkor mondom nektek, hogy nem képletesen beszélek, hanem itt tényleg van egy hajó. And Prabhupada is sitting at the helm of the ship. És Prabhupada pedig a kormánya mögött with a ül a steering hajónak. wheel before him. Előtte van a kormány. With the globe of the earth by his left side. A bal oldalán ott van a földgömb. And he is piloting the ship around the world. És irányítja a hajót körbe a világon. The ship has two nets which are hanging from its bow. Két háló lóg le a hajóról. And on those nets there are many persons who are climbing aboard from the ocean, which is below it, the ocean of material existence. És ezeken a háló létrákon nagyon sokan másznak fölfelé ki az anyagi létnek az óceánjából. The ocean is very turbulent and it is full of some dangerous sharks. Az óceán nagyon kavarog és veszélyes cápákkal van tele. Whose name is written upon their side, Karmakanda, Rá van írva a nevük az oldalukon. Mayavad, Apasampradaya, and Sahajya, and Sunyavad. And there are some unfortunate figures that look like they're hopelessly drowning. Van néhány szerencsétlen figura, akik úgy néznek ki, mint akik tehetetlenül fuldokolnak. But there are many who have climbed aboard not climbed aboard, but climbed upon the net, which have been extended into this ocean. Sokan pedig már fölmásztak erre a And háló they're being létrára, ami pulled belelóg up az into the óceánba, boat. és behúzzák őket a hajóba. At the very front bow of the boat are their lordships Sri Sri Dalnitai Gaur Hari standing
there magnificently. A hajó órán ragyogóan ott áll, vagy méltóság teljesen, Dajánitáj Góra Hari. And there are various personalities firmly situated in the boat. És különböző személyek szilárdan a hajón ülnek. We can see them cut out in figures. Láthatunk kivágott alakokat. Many of our stalwart ISKCON soldiers who are Prabhupada's assistants. Kiváló ISKCON katonákról, akik Prabhupád segítői. We see His Holiness Shivaram Swami there. Ott van őszentsége Shivarama Swami. His Holiness Bhakti Vidyapurna Swami. Őszentsége Bhakti Vidyapurna Swami. His Holiness Sripad Puri Maharaj. Őszentsége Sripad Puri Maharaj. And their Holinesses Sahotra Swami, Jayapataka Swami, Govinda, Bhakti Govinda Bringa Maharaj, Bringa Govinda Maharaj, Bhakti Bringa, BBG, yeah, Bhakti Bringa Govinda Maharaj, also known as BB King. Do they know that name, BB? Some of them obviously do. And His Holiness Indraduma Maharaj, and His Holiness Gaur Govinda Maharaj, and many, many other Vaishnavas whose names are too many to mention here. They're all situated nicely within the boat. Akiket túl hosszú lenne felsorolni, ők mind benne vannak a hajóban. So of course this is a very, deep, meaningful presentation. Ez a látvány itt nagyon mély jelentéssel bír. And from my limited perspective, I have said to Shivaram Maharaj that today I think that this is the most outstanding darshan I ever got anywhere in any temple. És most mondtam Shivaram Maharajnak reggel, hogy ez a legkülönlegesebb darshan, amit valaha az életemben láttam bármilyen templomban. So I guess that means everybody agrees. Azt hiszem, ez azt jelenti, hogy mindenki egyetért. The deities are holding beautiful banners with important mantras about surrender. Gyönyörű zászlókat tartanak a kezükben, fontos mantrákkal a meghódolással. As well as flags with Prabhupada, Jai Prabhupada on them. Valamint olyan zászlókat, amikre az van írva, hogy Jai Prabhupada. And this is really, what is happening. This is the truth, the absolute truth, that Radhashyam Sundar and their associates and Sri Chaitanya Mahaprabhu are pulling the ship of ISKCON with Prabhupada at its helm, with the Srimad Bhagavatam, which is now got written on it. Mariner's chart. It tells how to steer the ship. És tényleg ez történik, ez az abszolút igazság. Radhashyam Sundar húzzák ezt a hajót, amire ott van a Srimad Bhagavatam, amire az van írva, hogy ilyen hajózási térkép. Yesterday, His Holiness Puri Maharaj glorified Shivaram Maharaj. Tegnap őszentsége Puri Maharaj dicsőítette Shivaram Maharajot. And I think that just as Shivaram Maharaj has always been able to reveal to us here the spiritual world of Goloka. És ahogy Shivaram Maharaj mindig meg tudta nekünk itt nyilvánítani Golokát, a lelki világot. So I think he's also revealing to us the spiritual world of Guru Loka.
most megnyilvánítja nekünk a gurulók a lelki világát is. Because without understanding Guru, how could he have understood Radha and Krishna? Mert Guru megértése nélkül hogyan tudta volna megérteni Rádát és Krisnát? Of course, we have not been fortunate here to see him reveal Navadvip Loka. Még nem voltunk olyan szerencsések, hogy lássuk itt, hogy megnyilvánítja Navadvip Lokát. So, I think that he has to think what to do about that. Összevezen el kell gondolkodnia, hogy mit tegyen. Call us back here for that darshan. És vissza kell, hogy hívjon bennünket ide arra a darsanra. He said it's in Budapest. Azt mondja, hogy ez Budapesten van. That's true. Ez igaz. So, I take the dust of all of the Vaishnavas' feet, my God brothers and God sisters and all the Vaishnavas, and I pray that you please enable me to speak something appropriate, although it is impossible to fully speak the glories of Srila Prabhupada. May Ananta Shesh give me strength and sufficient tongues to glorify Srila Prabhupada's wonders. Kérem a minden Vaisnava lotuszlábának a porát, a Isten testvéreimnek a kegyét, minden Vaisnavának a kegyét, hogy tudjak megfelelően beszélni, és kérem Anantadévet, hogy adjon elég szavakat a számba, hogy tudjak megfelelően szólni, bár ez nagyon nehéz. There's two ways that I wanted to speak today. Ma kétféleképpen akartam beszélni. And it's very hard for me to decide which one. És nagyon nehéz eldöntenem, hogy melyik One was alapon to beszéljek. select from the Sri Chaitanya Charitamrita Madhya Lila chapter 22, text 78 through 80, the 26 qualities of a pure devotee. Először a Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 22. fejezetéből akartam olvasni azokat a verseket, amik a Bakta 26 tulajdonságáról szólnak. And the other is to select from the 64 qualities of Krishna, the first approximately 50 qualities. A másik terv pedig az volt, hogy Krishna 64 tulajdonsága közül az első 50-ről beszéljünk. It could have gone further than that even. Lehetett volna többről is. Up to 55 qualities. 55 tulajdonságról. So, I'm going to speak this year from, I'll start with the 26 qualities. Szóval idén úgy fogok beszélni, hogy elkezdem a 26 tulajdonsággal. And leave myself something to do for next year. És hagyok valamit magamnak jövőre is. So, I thought that it would be appropriate to show how Prabhupada does not have any of the 26 qualities of a pure devotee. Azt gondoltam, hogy megfelelő lenne megmutatni, hogy Prabhupada rendelkezik a bakta mind a 26 tulajdonságával. So, I will try my best on the strength of Vishnu, Srila Vishnu Chakravarti Thakur, to say everything opposite in a way to glorify Prabhupada. Srila Vishnu Chakravarti Thakurnak a kegyét kérve próbálok úgy beszélni, hogy ilyen fordítottan, hogy dicsőítsem Prabhupádot. That means that Prabhupada is crowned with all the 26 opulences. Ez azt jelenti, hogy Prabhupada or qualities of a pure devotee. rendelkezik egy tiszta bakta mind a 26 tulajdonságával. But he is such a multifaceted personality that even if you speak the opposite of these 26 qualities, you will still find him to be glorious. De ő olyan különleges személyiség, hogy még hogyha ennek a 26 tulajdonságának az ellentétéről beszélünk, akkor is dicsőségesnek fogjuk találni. So, just like the first quality is to be merciful. Mint az első tulajdonság a kegyesség. So, we remember how one of Prabhupada's disciples, Emlékszünk, who hogy was a Prabhupada Sanskrit assistant translator.
Egyik tanítványa, aki egy segítő szanszkrit tolmács volt, approached Prabhupada after becoming very learned megközelítette Prabhupádot, miután nagyon tanultá vált, and having associated with so many similarly elevated persons, és társult hozzá hasonlóan emelkedett személyekkel. and as a disciple of Prabhupada, he approached Prabhupada and said that I pray to you that you give me the blessings to find a real spiritual master. És oda ment Prabhupádhoz, és azt mondta, hogy imádkozom hozzád, hogy áldjál meg, hogy találjak egy valódi lelki tanítómestert. And Prabhupada blessed him És Prabhupád megáldotta, by saying that I bless you that in 60,000 births you will not meet a guru. és azt mondta Prabhupád, hogy megáldalak, hogy 60 000 életig ne találkozz egy guruval. So this appears to be the opposite of mercy. Ez úgy tűnik, mintha a kegynek az ellentéte lenne. But actually we have to recall that one of Lord Chaitanya's associates was banished from his association. De emlékezzünk el arra, hogy az Úr Chaitanya egyik társát száműzte a társaságából. Mukunda Datta Prabhu, who was banished from Lord Chaitanya's association and who was going to take his own life, and finally Lord Chaitanya was asked, is there any time when you will ever see him again? And he said, was that all? He said it's going to be many, many, many births. So there's a bit of disagreement here whether it was 1,000 or 1,000,000. But anyway, there was a lot of births before you will be allowed to see me again. Szóval miután elvisztem Mukunda Dattát a társaságából az Úr Chaitanya, akkor azt kérdezték tőle, hogy hát valamikor megkaphatja a társaságot, de itt van egy nézeteltérés, hogy mennyi idő múlva, és az volt, hogy 1000 vagy millió, azt mondták, hogy sok-sok élet után. With that hope I can keep alive. És akkor, mert ő meg akarta ölni magát, szóval mondta, hogy ha ez a remény megmarad, akkor megtartom az életem. So, considering the level of offense that this disciple committed, the Prabhupada actually showed that he was very merciful. Szóval, ha megnézzük, hogy milyen szintű sértést követett el ez a tanítvány, akkor láthatjuk, hogy Prabhupada igazából kegyes volt. And there are many other ways in which you could say, I told one last night, that the opposite of, what we would normally consider mercy. I was sleeping on the porch of that little hut in Mayapur, which we had in Mayapur, the first hut. Tegnap este mondtam egy másik történetet, amikor Prabhupád kis kunyhójában volt a Mayapurba, kint aludtam ott a verandán. And Prabhupada was sleeping inside. There were 2 or 3 of us staying. We had no buildings in Mayapur at the time. Prabhupád bent volt, mi meg kint voltunk, akkor nem voltak and suddenly I épületeink. felt someone kicking me. És egyszer csak éreztem, hogy valaki rugdos. And I, pushed their foot away. És akkor ellöktem a lábát. And again they kicked me. Megint megrugott. And then I woke up and it was Prabhupada kicking me. És akkor felébredtem, és Prabhupád rugdosott. And Prabhupada said, "You're snoring." És akkor mondta Prabhupád, hogy And I horkolsz. said, "I don't snore." Prabhupada. Mondtam, hogy én nem horkolok. He said, "You are snoring. Go away from here. Mondta, hogy te horkolsz, menj innen. You're disturbing my translation." Zavarod a fordításomat. So then I had to go and find some place to sleep. I found some rods from the steel rods from the construction, and I put some straw on it and went to sleep there. Akkor keresem valami helyet, ahol aludhatok. Voltak ilyen acél rudak, és ráraktam ilyen szalmát, és ott pihentem. So in appearing to not be merciful, Prabhupada did many merciful things. Szóval amikor Prabhupád látszólag nem volt kegyes, nagyon sok kegyes dolgot csinált. Just like the way he would call all of the impersonalists, the gyanis, mundane scholars, all rascals. Hogy nevezte Prabhupád az So many impersonalistákat, harsh gyánikat, anyagi words. tudósokat, gazembereknek, és annyi durva szóval illette This őket. was his mercy. Ez a kegye volt. So in showing the opposite quality, he actually showed the real meaning of this word. Ahogy az ellentétes tulajdonságot nyilvánította meg, megmutatta ennek a szónak a valódi Now the jelentését. next quality is humble.
A következő tulajdonság az alázat. So, there's a opposite statement that Prabhupada says about how he feels proud. Van egy kijelentés, egy ellentétes kijelentése Prabhupádnak arról, hogy ő hogyan érzi büszkének magát. He said that when I think of my disciples, Azt mondta, hogy amikor a tanítványaimra gondolok, my chest swells with pride. akkor a büszkeségtől duzzad a mellem. Another time, when we were preparing to go to India in 1970, we were in Tokyo. Egyszer 1970-ben Indiába készültünk Tokióból, And Prabhupada said at that time there was an attack on our movement és akkoriban támadták a by his God mozgalmunkat brothers az Isten testvérei, who were trying to minimize his position or take over his position. akik próbálták minimalizálni a helyzetét, vagy átvenni a helyzetét. So he, because I was his GBC for India, Mert én voltam a GBC akkor Indiában. he had just made the GBC body for a month before this. Ezelőtt egy hónappal hozta létre a GBC So testületet. he was preparing me to deal with these God brothers. Szóval arra készített fel, hogy tudjak viszonyulni az Isten testvéreihez. So he told me that when they challenge you, Azt mondta, hogy amikor that kihívnak, your guru should not take the name Prabhupada, hogy a te gurud az ne fogadja el a Prabhupád nevet, you ask them, akkor kérdezd meg tőlük, how many miles have you traveled? ti hány mérföldet utaztatok? How many temples have you opened? Ti hány templomot How nyitottatok? many books have you printed? Ti hány könyvet nyomtattatok? That is why my guru is called Prabhupada, Ezért hívják az én gurumat Prabhupádnak, because he's done so much more than you. mert annyival többet csinált, mint ti. Prabhupada said I should not speak like this. He should not say these things. He said, but the facts should be known. Prabhupád mondta, hogy hát neki nem kellene mondani ezeket a dolgokat, de a tényeket azt mindenkinek ismernie kell. Before he formed the GBC body, he was already planning to make 12 GBC members. Mielőtt létrehozta a GBC testületet, már tervezte, He hogy received a 12 letter GBC from one tagot of his csinál. God brothers. Kapott egy levelet egy Isten We are testvérétől. ordering you to come back to India to sit with us because you have made an independent society. Arra utasítunk, hogy gyere vissza Indiába és velünk legyél, mert létrehoztál egy független So szervezetet. we should sit together and decide what should be done. Üljünk le együtt, és döntsük el, hogy mit kellene tenni. So Prabhupada told me to write back saying that we agree to come to the meeting. Prabhupád mondta, hogy írjak egy levelet, hogy elfogadjuk, elmegyünk a gyűlésre, And that because they said there would be 12 members. azt mondták, hogy 12 tag lesz. He said, we will agree to come to the meeting where there are 12 members, but 11 of them will be me and my disciples. Mondta, hogy jó, eljövünk erre a gyűlésre, amin 12-en vannak jelen, de abból 11-en én leszek, és a Since we are tanítványaim. preaching in 11/12 of the world, Mert mi prédikálunk a világ 11-12 részén. and because you are all locked up in India, És ti meg together you can select one of you to represent all of you. Ti meg mind be vagytok csak zárva Indiába, szóval választhatok egyet magatok közül. He never got an answer to the letter. Sose kaptunk választ erre a levélre. So Prabhupada showed his pride Prabhupád megmutatta a büszkeségét in so many different ways. annyiféle módon. Truthful. Igaz, vagy igazmondó. There were times when Prabhupada showed what would appear to have been a very opposite quality to truthfulness. Volt, amikor Prabhupád nagyon ellenkezőjét mutatta be ennek az igazmondásnak. One time he was holding a bank account with the Bank of America, Volt neki egy Bank of America bankszámlája, and we were in Los Angeles. és Los Angelesben voltunk, And the bank made an error and issued a check twice for $20,000. és a bank csinált egy hibát, és kétszer állította ki egy $20,000 szóló csekket. And so, realizing their error,
the vice president of the bank wrote Prabhupada a letter. Well, first of all, they pointed out that the error had been made, and could you please return the money? És akkor először írtak egy levelet Prabhupádnak, hogyha csináltunk egy hibát, légy szíves, add vissza a pénzt. And Prabhupada refused. És Prabhupád tiltakozott. So then the vice president of the bank sent Prabhupada a letter. És akkor a banknak az elnök helyettese írt, először csak felszólították, aztán a bank elnök helyettese írt egy levelet. He explained that according to Prabhupada's books, and he quoted from the Isha Upanishad, Isha Vasya idam sarvam, yat kincha jagajam jagat, chena chekchena bunjitaha, magridaha kasasidanam. Everybody has their just allotment. And you should know what is your just allotment and not want more, because Prabhupada says this in the purport. So he quoted Prabhupada's own words and said that you should be only taking what is yours rightfully. Ebben a levélben idézte Srila Prabhupádnak az Isha Upanishad című könyvéből ezt az előbb elmondott verset, és hangsúlyozta neki, hogy írod a magyarázatba, hogy mindenki csak a számára félretett kvótát fogadja el, és többet ne. Prabhupada was unwavering. He did not budge. Prabhupádot nem érdekelte. So, how can we justify this? Hogyan tudjuk ezt megérteni? Generally, Prabhupada was of the opinion that we should follow the laws of the land. A Prabhupád mindig mondta, hogy kövessük az államnak a törvényeit. But sometimes, in the mood of Krishna and Balaram, he would be in the mood of who cares for the laws of Kamsa. De néha Krishna és Balaram hangulatába került, és azt mondta, hogy kit érdekelnek Kamszának a törvényei. And so he would do things which appeared to be untruthful. És így csinált olyan dolgokat, amelyek nem látszottak igaznak. There was another thing that I was going to speak. Volt egy másik dolog. Yes. He advised his book distributor, His Holiness now, Tripurari Swami Maharaj. Azt tanácsolta őszentsége Tripurari Swami Maharaj, aki könyvosztó volt. When you go and sell books in the Los Angeles airport, what do you tell the people? Kérdezte, hogy amikor mész a Los Angeles-i reptére, mit mondasz az embereknek? And Tripurari explained that one lady had approached him and asked if these books would solve the energy crisis. And he told him, yes, it will. It has the solution to the energy crisis. Egy hölgy oda ment hozzá, és kérdezte, hogy ezek a könyvek megoldják az energiakrízist, és mondta, hogy igen, ezek a könyvek megoldják. So Prabhupada laughed about this, and he said that when a man is a salesman, he should say anything he has to sell his product. És amikor Prabhupada ezt hallotta, akkor nagyon nevetett, és mondta, hogy igen, amikor valaki egy eladó, akkor bármit mondhat, hogy eladja a termékét. I say all of these things, of course, and warn everyone not to necessarily imitate these behaviors. Én mondom ezeket a dolgokat, de mindenkit szeretnék figyelmeztetni, hogy ne imitáljátok ezt a fajta viselkedést. But I have to speak the history as it happened. De úgy kell elmesélnem a történelmet, ahogy történt. Now it says that a pure devotee is equal to all, but we didn't find Prabhupada at all to be equal to all. Aztán az állít, hogy Prabhupada, hogy egy tiszta bakta mindenkivel egyformán bánik, de Prabhupada egyáltalán nem bánt mindenkivel egyformán. As a loyal follower of Krishna, mint Krishna hűséges követője, he perfectly upheld the verse where Krishna says, Samoham sarvabhuteshu, I'm equal to all living beings, but tökéletesen követte ezt a verset, hogy én egyenlő vagyok minden élőlénnyel, de those who are surrendered unto me, I take special care of them. Akik meghódolnak nekem, azokról különösképpen gondoskodom. So Prabhupada similarly was apparently not equal to all. Prabhupada hasonlóan nem volt mindenkivel egyenlő. I already told you how he dealt with one offensive disciple. Már elmondtam, hogy hogyan bánt egy sértő tanítványával. And similarly, Prabhupada made many comments, és hasonlóan Prabhupada sok megjegyzést tett, which would appear to show a certain inequality. Amelyek, for example, women. Amelyek lehet, hogy valamilyen rossz tulajdonságra mutattak rá, például mint nőkre.
women are making a big push for equal rights. Manapság az iszonban a nők nagyon törekszenek az egyenlő jogokra. And of course, everything that people do in ISKCON, they always take the name of Prabhupada. És persze bármit is csinálnak a személyek az ISKCON-ban, mindig Prabhupádot hozzák fel. In order to get the stamp of approval for whatever they want to say. Hogy jogosnak tűnjön mindaz, amit mondanak. The Ritviks say their philosophy is Prabhupada's philosophy. A ritvikek azt mondják, hogy az ő filozófiájuk Prabhupád The filozófiája. Gurus say their philosophy is Prabhupada's philosophy. A guruk azt mondják, hogy az ő filozófiájuk Prabhupád The filozófiája. women's liberals say their philosophy is Prabhupada's. A nők egyenjogúságára törekvők is azt mondják, And hogy az the ő filozófiájuk chauvinists- Prabhupádé. And the chauvinists, the male chauvinists say their philosophy is Prabhupada's. A férfi soviniszták is azt mondják, hogy az ő filozófiájuk Prabhupád filozófiája. Poor Prabhupada. Szegény Prabhupád. Like Krishna, Prabhupada asked, Krishna, Prabhupada said when a thief goes out to steal, he prays to Krishna. When the rich man goes out, he says to the Krishna, please protect my house from the thief. Amikor a tolvaj kimegy lopni, akkor imádkozik Krisnához, hogy sikeres legyen. A gazdag ember, amikor elhagyja a házát, akkor imádkozik Krisnához, hogy megvédje azt. So I will give you some incidences to show you that Prabhupada was not equal to women. Szóval mondok néhány példát arra, hogy Prabhupád nem bánt egyenlően a nőkkel. First of all is the famous incident where I was sitting with Prabhupada at Sevenbury Place, our first temple in London. Mesélek egy történetet, amikor Prabhupáddal ültem Londonban az első templomunkban, ami Bury Place-en And volt. clearly the best of, well, I'd say, he told me that if Jamuna Devi, who was the wife of the temple president, had been a man, it would have been she that was the temple president. In other words, she was more qualified than her husband. Azt mondta nekem, hogy Jamuna Devi, aki a templom prezidentnek a felesége volt, hogy ha ő férfi lenne, akkor ő lenne a templom prezident, mert sokkal képesítettebb volt, mint a But férje. because she was a woman, he could not make her the temple president. De mert nő volt, akkor nem tette ő templom prezidenté. Later on, I was handed 3 slips of paper Később kaptam in 3 which the papírdarabot, names of different persons were listed where Prabhupada was preparing to form his first GBC. azon olyan nevek voltak rajta, akiket Prabhupád akart, hogy részt vegyenek az első GBC They megalakításában. finally found these 3 pieces of paper in the archives. Végül az now they archívumban have got megtalálták ezt a 3 darab in papírt. Prabhupada's own handwriting on the backs of envelopes. Prabhupád saját kézírása volt borítékoknak a hátán. On the first 2, he lists, one of them he lists 3 women, És az elsőben And one az he egyiken lists 3 two women. nő van, a másikon pedig 2 nő and van. in the third list that I got, he lists only 11 men. És a harmadikon 11 férfi van. And when he formed the GBC, there were no women. És amikor megalapította a GBC-t, akkor nem Now he voltak benne wouldn't nők. allow a woman to be a temple president. Nem engedte, hogy nők legyenek a templom So how prezidentek. could he have allowed a woman to be a GBC? Szóval akkor hogy engedhette volna, hogy GBC-k legyenek? I'm just showing you how he wasn't equal. Csak mondom nektek, hogy nem volt egyenlő. Another way he was not equal is that after a while, very rarely did women accompany him on the walk. Ugyanígy egy idő után nők nagyon ritkán mentek vele reggeli Now sétálni. the women claim that this is because the sannyasis, A nők azt mondják, hogy ez a szanyászik miatt van. I don't know which sannyasis they had in mind, but some sannyasis, they say, were really pushing the women away and not letting them have an equal right. Nem tudom, hogy melyik szanyászikra gondoltak, de azt mondták, hogy bizonyos szanyászik mindig félrelökték a nőket, hogy ne lehessenek ott. Without, what did they call that? Without prejudice, Előítélet nélkül. which means I always have the right to deny this statement. Nekem mindig jogom van elutasítani ezt a kijelentést. There may be some truth to that, Lehet, hogy van benne igazság, but Prabhupada allowed it. de Prabhupád engedte. Prabhupada was not so unaware of the fact that there were no women on the walk. Prabhupád nem volt tudatos arról, hogy nem voltak nők He a could have sétán. said, where is so-and-so? Where is so-and-so? He did used to say, where is so-and-so? So-and-so, but that so-and-so was always some sannyasi or senior man. Mondhatta volna, hogy hol van ez, és volt, hogy mondta, hogy hol van ez, de az mindig egy szanyászi volt, vagy egy idősebb férfi. So I don't think that Prabhupada was equal to all.
Szóval én nem hiszem, hogy Prabhupád mindenkivel egyenlő volt. Now I will show you how he really was equal to. De most megmutatom nektek, hogy igazából hogy volt egyenlő. Because I think the women, first of all, well, I'll make my final statement. Well, I'll make that first of all, when the movement was just beginning, he showed far more equality to the women. Amikor a mozgalom csak kezdődött, akkor sokkal egyenlőbben viszonyult a nőkhöz. When there were no sannyasis in the movement. Amikor nem voltak szanyászik a mozgalomban. He had a woman secretary, Govinda Dasi. Egy női titkárnője volt, Govinda Dasi. It's very interesting how he got rid of her. Nagyon érdekes, hogy vált meg tőle. It's very interesting because he didn't want Govinda Dasi to realize that he wanted to change the secretaries. Nem akarta, hogy Govinda Dasi rájöjjön, hogy akar egy másik titkár. So he dictated a letter to me. Diktált nekem egy levelet. And had me write the letter and post it separately to get a male secretary in. És nekem kellett megírni, és külön feladni, hogy kapjon egy férfi titkár. But his first secretary, he was a woman secretary. De az első titkára, ez egy női He titkárnő had volt. ladies cooking for him. Nők főztek neki. And the women used to come walking with him just as much as the men. És a nők ugyanannyit mentek vele sétálni, mint a Jamuna used to férfiak. lead the kirtans. Jamuna szokott kirtant vezetni. Jamuna and Himavati used to speak at public lectures. Jamuna és Himavati beszéltek nyilvános But gradually, előadásokon. as the movement became more established, De fokozatosan, ahogy egyre jobban megszilárdult a mozgalom, he tried to establish what you may call Vedic culture. próbálta megalapozni a védikus kultúrát, And that's where he started to make these distinctions. és ekkor kezdett különbségeket In tenni. his mind, he made no distinction. Az elméjében nem tett semmi különbséget. One time in 1977, Prabhupada asked me, where is, I think it was Upendra, perhaps. Egyszer 77-ben Prabhupád kérdezte tőlem, hogy hol van, azt hiszem Upendra I volt. said, he's cooking in the kitchen. Mondtam, hogy főz a konyhában. So Prabhupada said, who else is in the kitchen? És akkor kérdezte Prabhupád, hogy még ki van a I said, konyhában. Shruti Rupa, the wife of Abhiram. Mondtam, hogy Shruti Rupa Abhiram felesége. Prabhupada said, that is not very good that they're in the same room together. Prabhupád mondta, hogy ez nem nagyon jó, hogy együtt vannak egy helyiségben. He said, I am above all of these things now. Mondta, I'm hogy an én old man. mindezek a dolgok felett állok, én egy idős ember vagyok. But you are all young De sannyasis. ti mind fiatal szanyászik You vagytok. must be very careful. Nagyon óvatosnak kell lennetek. So he did these things to protect the sannyasa ashram and in general uphold Vedic etiquette. És ezt azért csinált, hogy megvédje a szanyász asramot, és általában azt, It amit has úgy hívunk, hogy nothing védikus to do etikett. with any statement on an absolute level. Nem volt kapcsolata semmi kijelentéssel az abszolút szinten. I mean, a classic example is where Prabhupada said women have, he always maintained less intelligent, 32-ounce brain. Prabhupád mondta, hogy a nők kevésbé intelligensek, és nem tudom, mekkora kicsi agyuk van. And quoting his professor from the Scottish Churches College. És idézette egy professzort a skót egyetemről. But he said then a devotee woman is not the same. És azt mondta, hogy egy bakta nő nem ugyanaz, nem ugyanolyan. So we have to adjust these statements. Szóval meg kell néznünk ezeket az kijelentéseket. Having said all of that, I will make a personal disclaimer. Én személyesen mondom ezeket. That there's two ways to view how to go forward with ISKCON. Hogy kétféleképpen lehet nézni, hogy hogyan lehetne előrevinni One az is the ISKCON-t. conservative view and the other is the liberal view. Az egyik a konzervatív, a másik a liberális The nézet. conservative view is to do everything as much as possible the way Prabhupada did it. A konzervatív mód az, hogy mindent csináljunk, amennyire csak lehet úgy, The hogy liberal Prabhupád view csinálta. is to interpret everything A liberális módszer, hogy mindent megmagyarázunk according to the present. a jelen szerint. I'm speaking only for myself. Én csak a magam nevében I'm not beszélek. speaking for the other person sitting here. Nem beszélek azoknak a többi my személynek a personal nevében, view akik is- itt ülnek. To be much more inclined to have to constantly interpret what Prabhupada said at the time he said it, but bringing it into the present context. Because I believe that Prabhupada himself changed many things over time, and he himself would have interpreted his earlier things to see if they were still appropriate.
Az én személyes meglátásom az, hogy kell vizsgálni, hogy Prabhupád mit mondott akkor, és hogyan mondta, és meg kell nézni, hogy ez hogyan érvényes a jelenre, mert Prabhupád saját maga is sok mindent megváltoztatott az idők folyamán. Okay, no. Faultless, that someone has no faults. Hogy valaki hibátlan, Now we have to show that Prabhupada had some faults. és meg kell mutatnunk, hogy Prabhupádban vannak hibák. Well, I can first of all say what Prabhupada told us about mistakes that appear to be made by the Guru. Először elmondom, hogy Prabhupád mit mondott azokról a hibákról, amit látszólag elkövet egy guru. He said any fault or mistake that happens is your fault. Szóval, hogy minden hiba, ami történik, az As a a te disciple. hibád, a tanítványé. And anything that is done right is my credit as the Guru. És minden, amit megfelelően csinálsz, az meg az én érdemem a gurujé. He said this is how a disciple must think. Így kell gondolkodni egy tanítványnak. So, now what faults can we, apparent faults can there be? Szóval milyen látszólagos hibákról beszélhetünk? Give me some examples. Oh, huh? What was that? No, there's no fault. I'm not afraid to make a fault. Well, I can say many things. I was sitting with Prabhupada, I think I may have told this last year, and it was 1969, Prabhupada was eating, and he was eating a lot of chapatis. 69-ben volt, Prabhupád evett, és nagyon sok csapátit And I evett. personally counted that he ate 13 chapatis. És én személyesen megszámoltam, hogy 13 Because I was csapatit evett. sitting in the kitchen while, his cooks made very light fulka. They're very light chapati. You know, you can eat them in 3 bites. A szakácsai nagyon könnyű csapátikat csináltak, 3 And I falatra was meg lehet counting tenni. És én meg ott ültem a konyhába, és számoltam. So, one time when we were sitting in Bombay, I reminded Prabhupada of how he'd eaten 13 chapatis. Egyszer, amikor Bombayban He ültünk, said, I akkor never ate 13 emlékeztettem chapatis. Prabhupádot, hogy hogyan I evett said, meg Prabhupada, 13 I counted csapátit. the 13 chapatis. Mondta, hogy sose ettem 13 And he said, you csapátit. counted wrong. Mondtam, hogy hát én számoltam, azt mondja, rosszul számoltad. So I said, yes, Prabhupada, I must have counted wrong. Mondtam, igen, Prabhupád, biztos rosszul számoltam. Of course, there were his little faults in pronunciation, Persze voltak kisebb hibák, amiket a kiejtésében csinált, which he would always turn into a very nice meaning. amitől mindig nagyon ilyen szép, In tréfás volt, amit San mondott. Francisco, there was a shop opposite on the catty corner to the temple. There was a donut shop, and Prabhupada would always call them donuts. Volt egy ilyen üzlet San Franciscóban, ami egy ilyen donutbolt volt, ami azt jelenti, hogy ilyen mi ez? Fánkokat árultak, és Prabhupád mindig úgy hívta, hogy donutok, vagyis amit nem szabad csinálni. Or he would use the word skyscraper. Vagy a felhőkarcolókat. Little faults in speech that endeared us to him. Szóval olyan hibákat csinált, amitől nagyon kedves lett nekünk. It's not so easy to find faults like this. Nem olyan könnyű I ilyen pointed hibákat out, I'll give you találni. another fault, which I thought was a fault. Mondok egy másik hibát, amiről én azt gondoltam, hogy egy The way hiba he volt. pushed forward book distribution, Ahogy nyomta a könyvosztást, especially in O'Hare Airport, főleg a reptéren. which is another, way he read the word O'Hare. Ahogy volt ez az O'Hare szó, The name is O'Hare is I guess it's an Irish name. azt hiszem, hogy Irish ez name. egy ír név. And Prabhupada, because it's spelled H-A-R-E, Prabhupada said, Oh, Hari. Mert úgy írják, hogy H-A-R-I, akkor Prabhupád úgy mondta, hogy ó, Hari. And he told Tripurari Swami to go to the airport manager
and tell them to suggest that the airport be renamed Oh Hare Krishna Airport. Mondta Tripurárinak, hogy menjen oda a reptér vezetőjéhez, és neveztesse át a I mean, repteret Ó Hare Krishna reptérre. Utáltak bennünket azon a reptéren. A vezetők utáltak, mert zavartuk az utasokat azzal, hogy könyveket árultunk. And right in their face, Tripurari, the main culprit of the book distributors, had to tell the manager of the airport, you should rename, my guru said that you should rename your airport Oh Hare Krishna És a fő bűnösnek, a fő könyvosztalnak, Tripurárinak oda kellett mennie a vezetőhöz, és mondani neki, hogy azt mondta a gurum, hogy nevezd át ezt a repteret Ó Hare Krishna reptérre. So I once went to Prabhupada, and it was after he told me to go to China. Egyszer oda mentem Prabhupádhoz, és ez azután volt, hogy elküldött Kínába. And I guess I was in a bit of a, because, you know, I must have been feeling still a little hurt from the whole incident. És biztos még mindig egy kicsit meg voltam bántva az egész esettől. So I asked Prabhupada, you know, I said, we're getting so much bad publicity from this book distribution because you're pushing so strongly. Don't you think it would be better that we try to have some different techniques and don't be so aggressive on book distribution? Mondtam Prabhupádnak, hogy olyan sok rossz vélemény van rólunk emiatt a könyvosztás miatt, hogy nem gondolod, hogy valami más technikához kellene folyamodnunk, és nem lenni ilyen agresszívnek? Prabhupada became very angry with me. Prabhupád nagyon dühös lett He rá. said, if I could do it again, I would do everything exactly the same way again. Prabhupád azt mondta, hogy ha mindent újra csinálnak, mindent pont ugyanígy csinálnék megint. I would not change the techniques. Nem változtatnám meg a technikát. The women went to Prabhupada. A nők mentek They Prabhupádhoz. said, you're telling us we should be chaste and humble. Mondták neki, hogy te azt But mondod, you're hogy legyünk pushing us to erényesek és distribute alázatosak, de nyomsz, hogy osszunk könyvet. And he told his women disciples that he came to America as an aggressor and they should be very aggressive. És akkor mondta a tanítványainak, hogy ő úgy jött Amerikába, mint egy agresszor, és hogy ők is legyenek nagyon agresszívek. Anyway, so some slight faults. Néhány kis hiba. And there are other faults also. Vannak Like más some hibák devotees is. have pointed out that Prabhupada made mistakes in particular words, perhaps, or certain words in the books, or certain statements that are not, for some inaccuracy or contradiction, you can say, a contradiction. Prabhupád Says one thing one place, contradicts himself in another. Szóval vannak, akik mondják, hogy Prabhupád volt, hogy csinált hibát bizonyos szavakkal, vagy ír dolgokat, és kettő dolog ellentmondásban áll egymással. Well, I think one answer to this is a very simple answer. Azt hiszem, hogy erre az egyik válasz egy nagyon egyszerű válasz. Prabhupada was once asked, do you know everything that's in the minds of your disciples? Egyszer Prabhupádot megkérdezték, hogy te tudsz mindent, ami a tanítványaid elméjében van? Prabhupada said, I'm not God. És akkor Prabhupád mondta, hogy én nem vagyok Isten. So what do you expect from someone? Mit vártok? How is it possible for someone to translate, 400-page books and write commentaries, open 108 temples, and initiate 5,000 to 10,000 disciples, and not contradict himself in some place in a book? Hogyan várhatjátok el, hogy valaki ennyi könyvet lefordít, ennyi templomot nyit, ennyi tanítványa van, és hogy valahol időnként nem mond ellent magának egy könyvben? Prabhupada is faultless. Prabhupád hibátlan. Because there was never a moment when we ever observed him that he was ever not purely and perfectly devoted to Krishna. There was never fault in his devotion to Krishna. Prabhupád hibátlan volt, mert ahogy mindig látjuk, soha nem volt egy pillanat az életében, amikor nem volt tisztán és teljesen odaadó Krishna iránt. Now magnanimous. Nagy lelkűség. Now we have to show how Prabhupada was miserly. És meg kell mutatnunk, hogy Prabhupád hogyan volt fukar. Much more difficult to speak this way. Erről nehezebb Greater beszélni. challenge, though. How was Prabhupada apparently miserly and actually magnanimous? Hogyan volt Prabhupád látszólag fukar, de valójában nagy lelkű? Help.
miserly with puppies? Oh, okay, that's good. Yeah, Puri Maharaj has given many good examples. Yes. He was very frugal, and frugality may be considered a type of miserliness. Frugality, to save in any way possible. Ja, hogy nagyon ilyen spórolós volt, így mindig spórolt, hogy félretett. Not to leave. What was your point about puppies? Oh, yes. Yeah. Oh, yeah. Okay, good. Now we got many members. Yes. Prabhupada, I can just say, Prabhupada, when I became his secretary, Amikor Prabhupada titkára lettem, I noticed that he was being cheated in certain bank accounts of a few paisa. észrevettem, hogy néhány bankszámlán egy pár pajszával becsapták. And Prabhupada insisted that I write the managers of each of the banks, telling them that they had cheated him. És Prabhupada ragaszkodott hozzá, hogy írjak mindegyik banknak a vezetőihez, hogy egy pár pajszával átverték. And when Surabhi Maharaj needed a check, és amikor Surabhi Maharajnak szüksége volt egy to csekkre, keep the construction going, hogy tudja folytatni az építkezést, Prabhupada asked which would be cheaper, to send through the bank or through the post. Prabhupada kérdezte, hogy mi lenne olcsóbb, bankon átküldeni, vagy postán. And to save a few paisa, he sent it by post. És hogy egy pár pajszás spóroljon, postán küldte. These are all frugal. But how was he miserly? Yeah, no, that's right. This is a hard one. We'll go on. Mild and clean. Szeréd és tiszta. What did I get myself into with this? Mibe Now we have to kevertem show magam. Prabhupada was not mild. És meg kell mutatnom, hogy Prabhupada nem volt Well, there are many szeréd. examples Sok példa van. of Prabhupada's. What's the opposite of mild? To Mi be? az ellentéte a szerédnek? Harsh. Durva. There are many harsh statements by Prabhupada. Prabhupada sok durva kijelentést tett. And as I said earlier, how he would criticize anyone Ahogy kritizált bárkit, who was not upholding pure bhakti. aki nem a tiszta Shuddha baktit, vagy a Shuddha baktit, He was very harsh with his hirdette. god brothers. Nagyon durva volt az Isten testvéreivel. He called in a Chaitanya Chaitamrita, he referred to them as pigs. A Chaitanya Charitamritában disznóknak In hívja writing. őket. És ezt leírja. You're not supposed to ever say Prabhupada said you can say anything, but don't put it in writing. Prabhupada He mindig called mondta, his hogy own god brothers that they had the mentality of hogs. Prabhupada mondta, hogy mondhatsz bármit, de ne írjál le. Szóval Even Prabhupada his leírta, most és úgy hívta az Isten respected testvéreit, mint and dear disznók. god brother Sridhar Maharaj, when he heard this, asked the BBT that they should remove this statement. Akkor Sridhar Maharaj nagyon tisztelt Isten testvére meghallotta ezt, After akkor mondta, hogy ki Prabhupada kell be. departed, Miután he Prabhupada asked us. eltávozott, kérte, hogy vegyék ki ezt a mondatot It was a so könyvből. harsh. Annyira durva. But why? Because he felt that they were criticizing his mission. De miért? Mert úgy érezte, hogy kritizálják a misszióját. Sometimes he could say some very cutting remarks. Néha nagyon ilyen éles megjegyzéseket tett. He could make a disciple feel like, I remember, after I was serving him so sincerely. A tanítvány nagyon semminek tudta érezni made, magát. one Nagyon őszintén mistake. szolgáltam. I Csináltam made egy many hibát. mistakes, but that day I made one mistake. Sok hibát And he just csináltam, looked de at me mondjuk and he aznap shook his csináltam head. egy hibát, And he just said, there's nothing inside your head. és csak megrázta a fejét, és mondta, So neked there's semmi nincs a just zero fejedben. inside. Csak egy nulla van benne. Sometimes he'd say, cow dung. You have cow dung instead of a brain in your Néha head. azt mondta, hogy tehéntrágya van az agyad helyén.
very harsh. Sometimes disciples, they can't take any criticism from their guru. Néha a tanítványok semmi kritikát nem tudnak I elfogadni don't a know what they gurujuktól. think Prabhupada was like with Nem tudom, hogy mit gondolnak, hogy milyen volt Prabhupád. he could be very cutting. Nagyon-nagyon élesen tudott mondani dolgokat. And now what about clean? Was Prabhupada unclean? És most nézzük a tisztaságot. Prabhupád tiszta volt? Well, one thing is that cleanliness begins in the mind. Egy dolog, hogy a tisztaság az elmében kezdődik. Prabhupada used to astonish people Prabhupád szokott csodálni személyeket. with his knowledge of the world. Vagyis, hogy mások csodálkoztak Prabhupádtól, milyen tudásuk van a világról. Just like you would think that a sannyasi should not talk about prostitutes. Mint ahogy néha azt gondoljuk, hogy egy szanyászinak nem szabadna prostituáltakról But beszélni. Prabhupada once sat there and told us about the Delhi prostitutes. De Prabhupád egyszer ott ült, és a Delhi prostituáltakról In beszélt. Hindi, he said that Delhi ka laddu. És azt mondta, hogy Dili Where's Kaladu. Gopal? What does that mean? A Delhi laddu. Yeah, Delhi ka laddu. Which is a nickname for a prostitute. Szóval Dili Kaladu, ez a prostituáltaknak egy becenév. So that doesn't sound like the mind of a sannyasi should not be knowing these types of things. Ez nem úgy hangzik, mint egy szanyászi elméje, szanyásziknak nem Another kellene time tudnia Prabhupada was ilyen telling dolgokról. me about the taste of fish. Egy másik alkalommal Prabhupád a hal ízéről beszélt. And he said that when you make this preparation, Badi Chatri, És mondta, hogy amikor készíted ezt az ételt, and he described it's a Bengali prep, but if you put some fish in it, it really becomes és tasty. mondta, hogy ez egy bengáli étel, és hogyha egy kis halat raksz bele, akkor igazán ízletes. So I asked Prabhupada, how do you know how tasty it is? Szóval kérdeztem Prabhupádot, honnan tudod, hogy milyen íze van? Prabhupada said, it is said like that. Szóval azt mondják, I've heard it said. hallottam, hogy azt beszélik. But he was not actually contaminated by such things. Prabhupádot nem szennyezték be ezek a dolgok. One time I remember Prabhupada was sitting. Egyszer emlékszem, Prabhupád ült. Anyway, I'll say this. In what way? No, I was thinking about Los Angeles, where he was sitting on the Vyasa-puja, and then he got the call to nature. But it, didn't take a shower. The real point, of course, is that, well, okay, I'll give you another example. We were on a train going from Calcutta to Allahabad. Egyszer egy vonaton voltunk, Kalkuttába mentünk Allahabad felé. And so Prabhupada said, let's have breakfast. It was a night train, then we got up, we took breakfast. So Prabhupada's servants were serving him and eating. And then, so they wanted to go wash their hand, and Prabhupada said, when you're eating like this, you don't worry about that, you just serve more prasadam. Éjszakai vonat volt, és reggel fölkeltünk, ettünk, és Prabhupád szolgái is ettek, és akkor, mikor Prabhupád kért még valamit, el akartak menni kezet mosni, szóval Prabhupád mondta, hogy nem, amikor eszel, akkor csak szolgálj így. Don't worry about this. Ne aggódj emiatt. The little ways in which he violated what would normally be considered cleanliness. Kicsi dolgok, amikben áthágta, amit általában tisztaságnak nevezünk. Because his mind is always absorbed in love for Krishna. De miért nem volt ez hatással Prabhupádra? Mert az elméje mindig elmerült Krishnában. I was told by one of Prabhupada's godbrothers, his sannyas guru, Keshav Maharaj. Prabhupád egyik istentestvére used to take bath once in 30 days. Mondta, hogy 30 napban egyszer szokott And his fürdeni, body never smelled bad. és a testének sose nem volt rossz szaga.
When someone is a pure devotee, they get all kinds of miraculous qualities. Amikor valaki egy tiszta bakta, akkor mindenféle csodálatos And tulajdonsága van. Prabhupada, as a topmost pure devotee, these things did not in any way make him unclean. Prabhupada egy nagyon különleges tiszta bakta, és azért ezek a dolgok sosem nem szennyezték be. Another example of lack of truthfulness. Egy másik példa arra, hogy nem volt igazmondó. One day Prabhupada came from overseas to Calcutta and he arrived and came to the temple to take his bath. Egy nap Prabhupada külföldről Kalkutába érkezett, és ment a templomba, hogy So he put megfürödjön. his gamcha around himself Fölvette magára a gamsáját, and took off his dhoti, levette a dótiját, because you're never supposed to be naked. mert sosem szabad mesztelennek Even lenni. when you're alone, you're actually supposed to always cover your body, Még hogyha egyedül vagy, the akkor private is parts of your body. mindig be kell fedni a And so testünket. then he dropped his coping, És akkor leesett a the kopinja. underwear, Ez a, and from the coping came a wad of money. és a kopinból kiesett egy valamennyi pénz. So I looked at Prabhupada and said, what's that money, Prabhupada? És akkor néztem Prabhupada, kérdeztem, hogy mi ez a pénz, He Prabhupada. said, I didn't want the customs to know about it. Mondta, hogy nem akartam, hogy a vámosok So I tudják. hid it in my underwear. Szóval elrejtettem a kopinomba. Here it says that a pure devotee is without material possessions. Itt az áll, hogy egy tiszta baktának nincsen anyagi This is tulajdona. a so easy way to show Prabhupada violated this. Ez könnyű He had megmutatni, so hogy many- Prabhupada he ezt used to- áthágta. He used to boast that in every one of my temples, I have at least a dozen big automobiles, Szokott dicsekedni, hogy minden nagy 100 templomban legalább servants. 12 kocsim van, 100 szolgám, opulent palaces, hatalmas gazdag paloták, so many material possessions. annyi anyagi tulajdon. What was the special quality of it? Mi volt a különleges tulajdonsága? They're all used for Krishna. Hogy mindent Krisnának It használ. is said that the goddess of fortune follows, behind Lord Narayan. So Azt mondják- wherever Narayan is being served, the goddess of fortune is waiting as a maidservant. Hogy a szerencse istennője mindig követi az Úr Náraján, szóval What's to bárhol speak of when you serve Krishna, who has unlimited Lakshmis or goddesses of fortune, the gopis, who are following him. Prabhupada had unlimited wealth. He used to say, I left India with 40 rupees, I have 40 crores now. Szóval nem is beszélve arról, hogyha valaki Krisnát imádja vele, ott van annyi szerencse istennője, annyi gópi, és Prabhupád mondta, hogy 40 rupiával jöttem el Indiából, és most rengeteg He pénzem van. was so detached, though, from everything. És annyira elkülönült volt mindentől. Here it says, without material possessions. He had material possessions, but he was totally... Itt az áll, hogy nincs anyagi tulajdona, végtelen Personally anyagi detached. tulajdona volt, de ő személyesen When nem I was ragaszkodott. preaching, I always remember this, when I was preaching to one life member, a very nice life member in Emlékszem, hogy- Bombay. And he told me about his guru, how his guru was so, detached that when they gave his guru money to travel overseas, his guru counted the money. Get a chair. You want a chair? Would be good. No, you bring one of those chairs, that white chairs, Hozom valaki plastic egy chair. széket. His guru was so simple, right, and detached that he took the money they gave him and put it down on the table, like this, like child, and went 1, 2, 3, 4 to count the money to see how much money he had. Beszéltem egyszer egy life memberrel, és mondta, hogy az ő gurúja annyira lemondott, hogy amikor kap valami pénzt, hogy utazzon, akkor így kirakta az asztalra, és akkor számolgatta, hogy mennyi pénze van. They think you're very big, you need 2 chairs, you say. That's right. You're kidding. No, he's not going to have a problem. Slip on the marble. Just slip on the marble. It happened to us right in the faith meeting. You want another one? So when I heard about how detached his guru is, I said, oh, my guru is much more Ha detached. hallottam, milyen elkülönült az ő gurúja, akkor mondta neki, hogy az én gurúm sokkal elkülönültem. I have to wait. This is an interesting thing here. Ezt meg kell várnom, ez egy érdekes Everybody dolog. wants to watch what's going to happen. Ezt mindenki akarja figyelni. This is really an elevated seat now. Ez most igazán egy emelt ülőhely.
Your feet are worshipable. A lábaid imádandóak. So I said, well, my guru is much, I told him, my guru doesn't count money like that. Szóval mondtam, hogy az én gurum nem számolja így a pénzt. When we give him money, Amikor mi adunk neki pénzt, he counts the money like this, ő így számolja a pénzt. like a bank teller. 1, 2, 3, 4. He knows how to count the money like a bank teller so Tudja, quickly. hogy kell úgy számolni a pénzt, mint a bankban, olyan gyorsan. Oh yeah, Prabhupada used to count the money like this. Így számolta a pénzt, Prabhupada. He takes some water and he just go like this, just like a bank teller. És így számolt, mint egy bankos. I said, now who is more És detached? akkor ki az elkülönültem? Your guru or mine? A te gurud vagy az enyém? Your guru has no money. A te gurudnak nincs And my pénze. guru has millions of dollars. Az én gurumnak sok But he millió he dollárja uses van. it all for Krishna. De Who is mindent more? Krisnának használja. Who is more detached? Ki az elkülönültem? Then he was silent. Aztán néma maradt. I didn't tell him. He would have liked it. I didn't tell him. I'm telling him now. Now, they perform welfare work for all. We have to show how Prabhupada doesn't... So welfare for all. Egy tiszta bakta mindenki jólétért cselekszik. Meg kell mutatni ennek az ellentétét. Man, this is a hard one. Well, I can tell you an no, that's about his godbrothers. He showed once how his godbrothers were not very charitable. Egyszer megmutatta, hogy az Isten testvére mennyire nem... He said the mood in the Gaudiya Math Arról beszélt, hogy milyen a hangulat a Gaudiya Mathban, was so unkind to each other hogy ott annyira nem kedvesek egymáshoz a személyek, that there is a saying hogy van egy mondás, that if you pass air, hogyha valaki szellent, when you have, you understand passing air, not from the mouth, but from... értitek, hogy ez mit jelent, nem a He szájatokon said if by át. passing air it will help you, I won't pass air. Azt mondta, I'm so much not going to help you that if by passing air somehow it will hogyha benefit ti you, I azt won't even do mondjátok, that. hogy az, hogyha szellentek, az nektek segíteni fog, akkor szellenteni se fogok sose. He said that was the mood inside when there was so much fighting going on. Ez volt a hangulata, amikor annyit veszekedtek ott egymás között. I think sometimes, Prabhupada's followers have adopted this mood. Azt hiszem, hogy Prabhupád követői néha átveszik ezt a hangulatot. Some of them have become so hostile towards each other that in any way they can, they harm each other. Vannak, akik olyan szörnyen viszonyulnak egymáshoz, And hogy we ahogy csak are really tudják, próbálják seeing, bántani we are egymást. really seeing these days the words of Prabhupada where he said, this movement cannot be stopped from outside. It can only be stopped from within. All the problems we're facing practically now are coming from within. Most látjuk beteljesülni Prabhupád szavait, I think almost aki mondta, 100% hogy, now. hogy ezt a mozgalmat kívülről nem lehet tönkretenni, I mean, csak the belülről. governments are far more friendly than some of the devotees. A kormányok sokkal barátságosabbak sok helyen, mint maguk a bakták. The karmis are often more friendly than the devotees. Gyakran a karmik barátságosabbak, mint a bakták. So it's, it's great. It's really unfortunate that the very condition that Prabhupada found in the Gaudiya Math has now manifested itself within ISKCON. Nagyon sajnálatos, hogy az a hangulat, amit Prabhupada a Certainly Gaudiya not Mathban here. látott, megnyilvánul az ISKCON-ban. It's Nyilván not nem here. itt nincsen, But in a broader sense. de nagyobb ISKCON-ban, nagyobb értelemben. Tágabb That's why értelemben. we're here. Mi ezért vagyunk itt. Because that mood is not here, so that's why we're here. Mert itt nincs ez a hangulat, szóval mi ezért itt vagyunk. Performing welfare for all. And how did Prabhupada not perform welfare for all? Hogyan mondhatnánk, hogy Prabhupád nem tett mindenkinek a javára? It's really... Huh? Yeah, that's true. He was certainly, that's that's a good one actually. He was quite critical of apparent welfare activities, like opening hospitals. Nagyon kritikus volt az ilyen jótékony cselekedetekkel szemben, mint a kórházak megnyitása.
And, yeah, okay, good. That's good. I was with Prabhupada in Rishikesh. Prabhupáddal voltam Rishikeshben. I've written about this in TKG's diary. Írtam ebbe a TKG Have you naplójában. translated that in Hungarian yet? Hey, you should translate that book. Why don't you do some favor for me personally? Translate TKG's diary. I mean, devotees would appreciate that. Yeah. It's Prabhupada, it's all about Prabhupada. So in TKG's diary, which now Manjari has agreed to translate, if her Guru Maharaj gives permission. Amit most, ez a TKG naplója, amit most megígértem, hogy le fogok fordítani, hogyha a Guru Maharajom adja az engedélyét. If he doesn't, I respect his. Hogyha nem adja, akkor It may be tiszteletbe there are tartom more ezt. priorities for your time. Lehet, But hogy I van más think you could do it prioritás, in your spare time. You do a little bit. de megcsinálhatnám a szabadidőmben. So there's a story how one lady met Prabhupada in Rishikesh, Volt egy hölgy, aki találkozott Prabhupáddal Rishikeshben, and she asked him, "What are you doing for the people?" és kérdezte, hogy mit csinálsz az embereknek. Prabhupada said, "What is your idea of welfare?" And Prabhupád mondta, hogy mit értetek You don't ti know what it arról, means hogy to mi help egy people. jótékony cselekedet. This was a European lady. Ti nem tudjátok, hogy mit jelent segíteni az She was embereknek. very nice. Ez egy európai hölgy volt, nagyon Prabhupada was kedves. so heavy with her. Prabhupád olyan kemény volt He said, vele. "What do you know what welfare activities are? Mondta, hogy mit tudsz te arról, hogy mi egy jótékony cselekedet. Your idea of helping others is simply like blowing air on a boil. A te elképzelésed segíteni másokon, az csak olyan, mint fújni egy sebet. If you have a boil on your hand, it's full of pus. Hogyha van egy kelés a kezeden, és ez teli van It's burning. gennyel és ég, Blowing air on it isn't going to help. You have to cut it. ha Lancet. fújod, az nem fog segíteni, le ki kell That vágni. is mercy. Az a kegy. He said, so we are cutting the ignorance, the attachment people have. That is our welfare work. Mondta, hogy a tudatlanságot, a care ragaszkodást about other elvágni, welfare az work. jótékonysági, tehát ne csináljál másikat. Another time, Prabhupada was staying at the house of a very wealthy businessman of Bombay. Egy másik alkalommal Prabhupád egy bombai nagyon gazdag üzletembernek a házában volt, And the man himself was not so wealthy, but coming from his wife was from a very wealthy family. az ember nem volt olyan gazdag, de a felesége egy And the nagyon head gazdag of that családból wealthy jött, family used to conduct eye clinics és volt egy ilyen szemklinikája ennek a családnak a vezetőjének, to help people's sight, ami segítette az emberek látását especially javítani, poor people and sadhus. főleg szegényeknek és száduknak. Prabhupada was very critical. Prabhupád nagyon kritikus volt. It just said, what kind of what are they going to when they get their eyesight? What will they see? Mondta, hogy ha visszakapják a látásukat, mit fognak látni? He said, better to give them the knowledge which they can see even without these eyes. Jobb, hogyha azt a tudást kapják meg, amivel tudnak látni a szemük nélkül is. You can see, Prabhupada just didn't give an inch. His idea of welfare work was only one thing: directly give love and knowledge of Krishna. Láthatjuk, hogy Prabhupád semmi esélyt nem adott, semmilyen jótékony Let tettnek. Az other egyetlen egy people- dolog volt közvetlenül adni a Krishna iránti tiszta I don't szeretetet. think in Prabhupada's mind that he felt there was no need for hospitals Nem hiszem, hogy Prabhupád az elméjében azt gondolta, hogy nincs szükség or eye kórházakra, clinics. vagy szemklinikára. He understood the value of these things. Értette ezeknek az értékét, But because he had a limited time, de mert korlátozott volt az ideje, and because he had a limited number of devotees, és mert korlátozott számú baktája volt, whatever he had, he wanted to use for the one thing which was missing in the world, Krishna bármilyen consciousness. volt, ezt az időt arra akarta használni, hogy azt adja a világnak, ami When there's hiányzott enough belőle, money, a Krishna When tudatot. there's enough devotees, Ha van elég then pénz, you can elég open bakta, hospitals. Like we are doing in Bombay. When you have that kind of money, those type of doctors that Radhanath Maharaj has as disciples, then fine, then open akkor hospitals. lehet nyitni kórházakat. Mint most ott vagyunk Bombayban, ott vannak Radhanath Maharaj tanítványai, akkor nyissunk kórházakat. But otherwise, Prabhupada was, like this. Máskülönben Prabhupád ilyen volt. They are peaceful. A bakták békések. Was Prabhupada ever agitated? Prabhupád volt valamikor felizgatott? Prabhupada could certainly get agitated. Igen, Prabhupád sokszor volt felizgatva. He would become very agitated about the Bombay court case.
Nagyon to get the felizgatta a land. bombay bírósági ügy, hogy Fighting. megkapja a földet, az a harc. And here's another example, really good example És about van Prabhupada másik being nagyon jó untruthful. példa Prabhupádnak az It's about the igazmondására. Bombay land. Ez a bombay földről, a földdel I kapcsolatos. may have told the story how we went to Hyderabad Lehet, hogy elmeséltem már, hogy mentünk el Hyderabadba, to meet with Mr. Nair. hogy találkozzunk ezzel a Mr. Nál. And Mr. Nair was the owner of that Hare Krishna land before we got... He sold it to us, but then he wouldn't agree to carry out the conveyance deed. Ő volt a tulajdonosa annak a földnek, amit eladott nekünk, de nem volt hajlandó ezt a szerződést So Prabhupada megcsinálni. arranged to bring Mr. Nair to meet him in Hyderabad. Prabhupada megszervezte, hogy eljöjjön And Mr. találkozni Nair velünk Hyderabadba. came he brought with him a sadhu, a sannyasi, És Mr. Nair eljött, és hozott magával egy szádut, egy szanyászit, to protect him against Prabhupada. hogy az megvédje őt To Prabhupádtól, protect him against Prabhupada's influence. hogy megvédje őt Prabhupád hatásától. Prabhupada was so tricky Prabhupád nagyon trükkös volt, because he wanted this man to again sign, because the time had run out. So mert he nagyon wanted to get a kifutottunk az fresh időből. agreement. Prabhupád akart egy friss szerződést, So he made us cook a big dinner főzetett velünk egy nagy vacsorát, and feed our two guests. hogy megetessük a két vendégünket. But Prabhupada did not eat. I noticed he was not eating very much. És tudom, hogy Prabhupád nem evett sokat akkoriban. And then afterwards, Prabhupada started to yawn. És akkor aztán Prabhupád kezdett ásítani. And the man said to Prabhupada, the sannyasi said to Prabhupada, Swamiji, we don't want to tire you. You look very tired. Akkor mondta, You should take some rest. Swamiji, nem akarunk fárasztani, And nagyon Prabhupada said, fáradt actually, vagyunk, I'm feeling pihenjen. very tired. Prabhupád mondta, igen, nagyon fáradt vagyok. So Prabhupada went to take rest. Szóval Prabhupád kiment, hogy lepihenjen. And after Prabhupada went to take rest, in the next room, the sannyasi and Mr. Nair, they also lay down and fell asleep. És amikor Prabhupád lefeküdt, akkor a szomszédos szobában Mr. Nair és ez a szanyászi is So lefeküdtek. 5 minutes later, I heard Prabhupada call my name. És 5 perccel később hallottam, hogy Prabhupád hívja He a said, nevem. go into the next room, Te menj be a szomszédba, and they're probably sleeping. és biztos alszanak. Wake up Mr. Nair very quietly, but Nagyon- don't wake up the sannyasi and bring him to me. Csöndesen ébresz fel Mr. Nair, de ne ébresz fel a szanyászit, és hozd ide. And I brought, Mr. Nair, they were both, the sannyasi was snoring, A szanyászi horkolt, and I shook Mr. Nair, and I just whispered, something's happened, you have to come quickly. And he ran out of the room megráztam with me. Mr. Naiot, és mondtam, hogy történik And there valami, was gyere Prabhupada gyorsan. sitting in the chair, És kirohant, és Prabhupád ott ült egy and he széken, started to talk to Mr. Nair. És Mr. elkezdett Nair was, beszélni Mr. he's Nairhoz. like groggy from having eaten and slept. alig tért magához, hogy csak evett és pihent. And in the next room, he had Shyam Sundar typing up a new agreement. A szomszédban meg Shyama Sundarral gyorsan gépeltetett And he egy új brought it in. szerződést, behozta, And he had Mr. Nair sign és it. aláíratta Mr. Nairval. And he got a new agreement És signed. így megszerezte And ezt az the új sannyasi szerződést. slept through the whole thing. Szanyászi meg átaludta az egészen. Very- Prabhupada's peacefulness could be disturbed. He became very upset in Hare Krishna land many times. Prabhupádot sokszor nagyon felbosszantották ezzel a Hare Krishna landdal kapcsolatban. Because of the way the government, the municipality was stopping us from building eventually. Ahogy a kormány megakadályozta, hogy építsünk ott. And I remember at the final end of that 2 years of long, drawn-out fighting, És emlékszem, hogy ennek a 2 éves hosszú fárasztó csatázásnak a végén, when Mr. Nair had died, amikor végül Mr. Nair meghalt, and Prabhupada wrote to Giriraj Prabhupád írt Girirajnak, that Lord Nrsingadev had killed him. hogy az Úr Nrsingadev megölte. And Giriraj Maharaj, being very simple, És meg Giriraj Maharaj nagyon egyszerű made volt. copies of the letter and distributed it widely to everybody. Lemásolta a levelet, és mindenkinek elküldte. Even Mr. Nair's wife got a Még copy. Mr. Nair felesége is megkapta. So it took 2 years, for us to get the situation back.
Szóval 2 évig tartott, hogy visszaállítsuk a helyzetet. I mean, I made the biggest mistake of all. Én csináltam a legnagyobb hibát az After egészben. Prabhupada got that sale agreement done, Miután Prabhupada megkapta ezt a vásárlási Shamsundar and I szerződést, flew to Bombay. Shamsundar és én elrepültünk We had Bombayba. 10 days in which to execute the deed. 10 napunk volt végrehajtani a And dolgokat, we got cheated by our lawyers. és becsaptak bennünket az ügyvédek. Mr. Nair's lawyer Mr. Nair ügyvédje made a deal with our lawyers. Összeesküdött a mi And then our lawyers ügyvédjeinkkel, advised us in so many bad ways és így nagyon rossz tanácsokat adtak nekünk to a mi cancel that ügyvédjeink, agreement. hogy töröljük ezt a szerződést. So finally, Prabhupada was in, I think, Pune or some nearby town, and he said, "So what's happening?" When I told him that we had canceled the agreement Prabhupada Punóban volt egy közeli over the városban, telephone, I told him, és telefonon mondtam neki, hogy eltöröltük a megegyezést. all that I heard was the phone go click. Csak annyit hallottam, hogy lerakta a telefon. He was so angry, wouldn't even talk. He just Annyira dühös volt, hogy nem is Hung the mondott phone. semmit, csak lerakta a telefon. Another time I saw Prabhupada at the Kumbh Mela, 1971. Egy másik alkalommal láttuk Prabhupadot a Kumbh Mélán 79-ben. We had a number of 71-ben. tents that we had rented. Béreltünk pár sátrat, And Madhvisa, who was not very knowledgeable, had gone with this sannyasi from the Gaudiya Math named Sagar Maharaj. és Madhvisa nem volt olyan nagyon tanult, és elment egy ilyen Gaudiya Math szanyászival. The sannyasi had cheated us. We didn't know that. A szanyászi becsapott bennünket, de mi nem tudtuk. And he made a contract with the Sikh Pandal. Csinált egy szerződést a Sikh ilyen pandál But emberekkel. he kept the money, and we didn't know, and told him that we'd pay the balance when we left. Ő megtartotta a pénzt, és mi megmondtuk, hogy hát kifizetjük a különbözetet, mikor mentünk Madhvisa el. didn't know this. Madhvisa erről nem tudott. So everybody had to go on a train to go to Gorakhpur. Szóval mindenkinek And vonattal the last kellett mennie persons Gorakhpurba. were supposed to be Prabhupada and myself taking him to the train. És úgy volt, hogy mi vagyunk az utolsók a So the vonatnál, whole Prabhupada camp, és our én. whole camp of people, 40 devotees, they all went and they were all on the train. Szóval az egész táborunk, a 40 bakta mind elmentek, ott And voltak a vonaton. I get Prabhupada's little bag that he carried, Fogtam and I get Prabhupada ready kis to go. táskáját, And these huge Sikh men come in és akkor jöttek ezek a hatalmas Sikh saying, "Where's férfiak, the money? és mondták, hogy hol a pénz, Where's the balance payment?" hol van az különbözet. And I mean, these people were 6 foot tall. There were 2 of them brothers, huge guys. Ezek nagyon hatalmas emberek voltak. Prabhupada is only 5'5". Prabhupada csak 5 láb, 5 magas volt, ezek meg 6 láb voltak. Not a very imposingly big person. Szóval nagyon magas, hatalmas személyek Nor voltak. was I, or am I. Nem vagyok én olyan. Well, Prabhupada was not intimidated. Prabhupada nem szégyenült He meg. started to argue with them. Elkezdett velük vitatkozni. And then he stood up. És fölállt, And he clenched his fist. és ökölbe szorította a kezét. I don't know what's going to happen now. Néztem, And hogy most meg mi was lesz. shouting at them. Prabhupada kiabált rájuk. And he said, these people are cheaters. He Mondta, hogy said, ezek take az the bag, emberek we're going csalók. out of there. Fogd a táskát, megyünk innen. Prabhupada stormed out of there. Prabhupada kiviharzott onnan. And he walked, and they were screaming after him, Közben and I was kiabáltak, just trying to, I kept going like this. kiabáltak utána, én meg csak így And csináltam. Prabhupada just was walking ahead, his head up in the air, moving his cane, just Prabhupada csak walking, ment walking. előre, feltartott And fejjel a he botjával a called the kezével. rickshaw, Hívott egy riksás, got in the rickshaw, he just told me, get in the rickshaw. felszállt, mondta, szállj fel, And the Pandawalas were telling the rickshaw, he cheated us. és Don't ezek drive a the rickshaw. pandálvalák mondták a And riksásnak, hogy ez Prabhupada took his becsapott cane and he bennünket. held over the rickshaw while he said, pedal the rickshaw. Prabhupada megfogta a botját, így megfenyegette a riksás, And mondta, the hogy hajtsál. rickshaw rode off with És his akkor men elmentünk. screaming. Ezek meg ott kiabáltak. Then they came after us in the rickshaw. Aztán utánunk jöttek egy riksával. And Prabhupada, it was a chase scene, Ilyen üldözési jelenet volt. And we went to the train and Prabhupada jumped on the train.
Elmentünk a vonathoz, Prabhupád felugrott a And he vonatra. told the train people, don't let these people on the train, they don't have Mondták tickets. a vonaton az embereknek, hogy ne engedjétek fel ezeket, nincsen jegyük. So they were stopped from getting on, and Prabhupada was at the Szóval nem glass tudtak window. felszállni, és Prabhupád ott állt And az üvegablaknál. he was just looking at them while they were screaming at És the így window. nézte őket, ahogy ott kiabáltak. Looking at them and chanting. Prabhupád meg csak nézett ki és drapázott. He wouldn't pay them. His point Nem was, fizetett. I gave the money. You get the money from this person who cheated. He Ő cheated azt me. mondta, So you hogy take the money from him. I'm not Én going to pay you. fizettem, és az ember becsapott engem, tőle szerezzétek meg a pénzt, én nem fogok nektek fizetni. That was Prabhupada's logic. Ez volt Prabhupád logikája. Prabhupada could become very... we saw him sometimes with... I remember the Bombay Pandal 1977. Someone started to... You can hear this on a tape. Someone starts to question Prabhupada. And 77-ben a Bombay he Pandalon becomes so heavy with the person. valaki kezdte megkérdőjelezni Prabhupádot, Prabhupád annyira keményen válaszolt. Ezt meghallgathatjátok a kazettán. The person was just questioning, challenging Prabhupada. Kihívták Prabhupádot. Prabhupada did not take it. Prabhupád nem fogadta el. Very heavy. Nagyon kemény volt. Prabhupada could be very heavy with sometimes. Nagyon kemény tudott lenni néha. And other times he could be, as it says here, Máskor, completely ahogy itt peaceful. van, nagyon békés volt. In other words, for Krishna, a devotee is prepared to get angry and fight. Más szóval Krisnáért egy bakta lehet dühös és harcolhat. In fact, sometimes I saw people say, life members say, your guru is not he's not really a sadhu. He criticizes other sadhus. He becomes angry from the Vyasa side. Van, amikor azt mondják, hogy a te gurud Your nem egy guru is igazi not a guru. real saint. Nem egy igazi szent, mert kritizál másokat, kritizálja őket a Vyasa-száról, dühös lesz. Prabhupada was not some kind of a plastic saint. Prabhupád nem egy ilyen műanyag szent volt. That's why he could save the world. Ezért tudta megmenteni a világot. Surrender to Krishna. Meghódol Krisnának. Well, we only show some way that Prabhupada made believe he wasn't surrendered to Krishna. That was the only thing you could try to believe. Csak lehet valami olyat mondani, hogy amikor úgy nézett ki, hogy Prabhupád nincs meghódolva Sometimes Krisnának. he used to take a position Néha olyan helyzetet fogadott in el argument, vitában, playing a devil's advocate, hogy az ördög ügyvédjét and játszotta, take a materialist position. és hogy materialista helyzetét fogadta el. Or sometimes when he would be arguing with devotees, and he would be the devotee, and his disciple would be the materialist. If they gave a bad argument, he would say that no, that's the wrong argument. Néha, amikor volt ilyen vita más tanítványaival, és akkor volt, aki a bakta szerepet játszotta, meg a materialistát. Sometimes he'd say, never mind, even forget the philosophy, forget about surrender to Krishna, even just from a material point of view, this is a better way of life. És akkor néha mondta, hogy felejtsd el az érveket, Better a filozófiát, food, a Krisnának. Oh, sorry. A Krisnának való meghódolás még csak egyszerű logikai szempontból is ez egy jobb érv. Anyway, in some ways he showed that even if you're not surrendered to Krishna, still you should become a devotee, because the devotee way of life, even from a material point of view, is better than a non-devotee's life. Szóval mondta, hogy ez az életstílus, a bakták életstílusa még anyagi szempontból is egy sokkal jobb életstílus, mint a materialistáké. Desireless. Vágy nélküli. Prabhupada had loads of desires. Prabhupádnak annyi vágya volt. He wanted to see the whole world Krishna conscious. This was his whole point. Akarta látni az egész világot He always Krishna said it's tudatosan. impossible to be without desires. Mindig azt mondta, hogy nem lehet vágyak nélkülinek lenni. He said desire is part of the nature of the living being. Mondta, hogy a vágy az az élőlény természetének The a Mayavadis része. try to stifle desires, A majavádik próbálják elfolytani but a they still vágyakat, fall down. de még mindig leesnek. When it says desirelessness, we know that this means only desiring on behalf of Krishna. Amikor vágy nélküliségről van szó, az azt jelenti, hogy csak Krishnáért vágyni dolgokra. Prabhupada did not desire liberation. Prabhupád nem vágyott felszabadulásra. One time we were in Rishikesh, Egyszer Rishikeshben voltunk, 1977. It was 1977-ben. Ekadashi. Ekadashi volt.
And the devotees cooked grains. És a bakták gabonát főztek. And we had already eaten the grains. És megettük a gabonát. When Prabhupada heard this, he became very upset with Amikor us. Prabhupada ezt megtudta, nagyon He mérges lett called ránk. Pradyumna in. Hívta Pradyumnát. He said, "You're a Sanskrit pandit. You're Panditji. Mondta, hogy te egy You don't szanszkrit even know pandit what vagy. day Ekadashi is." Még azt se tudod, hogy melyik nap van Ekadasi. And then he told his disciples to give him what was cooked with grains, and he would also eat. És akkor mondta, hogy adják neki azt, amit főztek gabonával, és ő is megeszi. And he broke the Ekadasi És with ő us. is megtörte az Ekadasit velünk. Now, how do you understand this? Ezt hogyan lehet megérteni? What's the meaning behind this? Milyen mögött a jelentés? My understanding is that Prabhupada felt that he had already decided that he was in the same boat with everybody else. Az én megértésem az, hogy ez azt jelentette, hogy Prabhupada már And he eldöntötte, was hogy going ő to do his ugyanabban a best to hajóban van, steer mint that mindannyian, boat. és megtesz minden tőle telhetőt But he wasn't kormányozni ezt going a back to hajót, Godhead alone. de nem megy vissza Istenhez egyedül. He had accepted us for better or worse. Elfogadott bennünket, akár jók voltunk, akár rosszak. Just like in a marriage, husband and wife accept each other for better or worse. Mint egy házasságban a May death férj do és a us feleség elfogadja egymást jóban is rosszban. And a marriage vow is like that, right? Ilyen a A házassági Christian marriage fogadalom. vow. You're married, husband and wife, for better or worse, until death do us part. Megfogadják egymást egy ilyen házasságban, a Krisna tudatban, hogy jóban, rosszban együtt vagyunk, és csak a halál Look at választ a el guru and bennünket. disciple marriage. Nézd meg egy guru és tanítvány házasságot. For better or worse, we accept you, even after death. Jóban, rosszban elfogadjunk egymást még a halál után is. No divorce, no Nincs separation. vállás, nincs elkülönülés. Very nice relationship. Nagyon szép kapcsolat. That's why you should love your guru so much. Ezért kell annyira szeretni a gurunkat, Because you're going to be together for a long time. mert örökre együtt lesznek, vagy hosszú időre együtt lesznek. So you better love him for his good things. Jó, hogyha szeretjük a jó And dolgait, whatever appear to be false, you have to learn to love them also. és ha látszólag vannak hibák, akkor azokat is meg kell tanulnunk szeretni. And he'll try to do the same with you. És ő próbálja ugyanezt tenni veled. They are indifferent to material acquisitions. We already spoke about that. Erről már beszéltünk, hogy közömbösek az anyagi javakkal szemben. We'd have to show how Prabhupada was not indifferent. Well, we did that. They are fixed in devotional service. Szilárdak az odaadó szolgálatban. Yeah, I can give a good example. Erre tudok adni egy jó példát. After we left the Kumbh Mela, we went to Gorakhpur. Miután elhagytuk a Kumbh Mélát, elmentünk Gorakhpurba. Now this place, Gorakhpur, Prabhupada had a disciple who was a professor. Gorakhpurban volt Prabhupádnak egy tanítványa, aki egy professzor Professor volt. Rao, Úgy hívták, hogy professzor Rao. Ramananda Das. Úgy Ramananda Das. Prabhupada's idea was that he was going to get a temple, a center of ISKCON established on the university campus. Prabhupada azt akarta, hogy az egyetemnek a területén egy Prabhupada iszkon wanted- templomot nyisson. ISKCON centers at universities. Prabhupada akarta, hogy legyenek iszkon központok egyetemeken. So he stayed there for 1 month. Ott maradt egy hónapig, And I have never seen Prabhupada in this mood before. és sose láttam Prabhupádot ilyen hangulatban He korábban. practically did nothing. Praktikusan semmit nem csinál. In 1 month's time, I went out every day trying to make life members. I could only make 2 life members. Egy hónap alatt minden nap kimentem, hogy ilyen támogatókat There keresek, were és csak 2 practically no találtam. programs. Nem volt semmi program. The university was totally unresponsive. Az egyetem egyáltalán nem reagált. And Prabhupada, he would just, he had this nice room where the sun would come in. Prabhupádnak volt egy szép szobája, hova besütött a nap, And it was a winter time. és tél volt. And it was cold at the Hideg Kumbh Mela. volt. I mean, we Kumbh lived in Mela. this tent for like 30 to, I think 20 to 4, I don't know how, 20 or 30 days, and it was raining the whole time. 20-30 napig voltunk ebben a sátorban, és It was végig szakadt az cold eső, and hideg wet. volt, és vizes. And so he was just, he liked this room that he had at Gorakhpur. Szerette a szobáját Gorakhpurban, And he would just sleep. és csak aludt. So finally I came to Prabhupada and said, Prabhupada, don't you think we should leave Gorakhpur?
There's nothing happening. What Végül is the mentem use of Prabhupádhoz, staying mondta, here? Prabhupád, nem kéne elmennünk Gorakhpurból, itt nem történik Can't make semmi. any members. Nem tudunk tagokat Can't csinálni, get any programs. Nem You're tudunk not doing any programokat programs. csinálni. We're not getting the land. nem Let's kapjuk just meg a go. földet, csak menjünk innen. Prabhupada said, let us see. We Prabhupád waited mondta, 30 days there nézzük meg, 30 napig voltunk ott, with nothing happening. és semmi nem történt. And finally, after we left, Végül miután elmentünk, I asked Prabhupada, I said, Prabhupada, why did you stay there so long? kérdeztem, hogy Prabhupád, miért maradtál itt ennyi He ideig? said, in every action, every activity, Ha- Legyezd le a tanalét, és itt csak játszol. Valaki vegye ezt komolyan. Mire gondolsz, mire van ez a dolog? every activity. Prabhupád mondta, hogy minden cselekedet. Why? Go close to it and push it away. Close to it, don't wave. Put it there. Put the fan next to the fly, you fool. Okay. This proves that foolishness is not a Hungarian quality alone. Okay, all right. Ez bizonyítja, hogy az ostobaság nem csak egy magyar tulajdonság. It's a worldwide qualification for Ez being egy a devotee. világszerte egy képesítés arra, hogy valaki bakta legyen. So I asked him, he said, in every activity, So why did you kérdeztem- stay for 1 month and we did nothing there? Mondta, miért voltunk ott 1 hónapig, és nem csináltunk semmit? Prabhupada said, every activity has its period of relaxation. Mondta, hogy minden cselekedetben van, amikor kell relaxálni. When in order to gain strength for doing more service, you can do nothing. Amikor azért annak érdekében, hogy tudjon az ember még több szolgálatot csinálni, kell, amikor nem Just csinálunk like I semmit. have marveled at my God brothers, Holiness Shiva Maharaj, in the last 3 days. I have never ever seen anyone be able to go at such a pace with so little sleep. Sose, most az utóbbi 3 napban nagyon-nagyon csodáltam az Isten testvéremet, Sivarám Maharaj, hogy soha életemben nem láttam senkit ilyen tempót diktálni, vagy ilyen nagy ütemben menni előre, But then he ilyen told kicsi me- alvással. He said that I've been working up to this for 2 weeks. És akkor mondta, hogy én 2 hete készülök erre. I've been taking extra rest Többet pihentem, and getting ready, és így készültem. preparing myself. Just like an Felkészítettem magam. Olympic athlete, they work and prepare themselves mentally. I'm sure Shiva Maharaj has gone over this whole program many times in his mind, and he's prepared his body to be strong for it, his mind to be fixed on it, so that when it happens, it's come off in such a glorious way. Mint egy olimpiai atléta nagyon készül, szóval biztos vagyok benne, hogy Sivarám Maharaj is sokszor átgondolta az elméjében ezt az egész dolgot, hogy amikor valóban megtörténik, akkor minden ilyen dicsőséges. Yeah, you need a chamra. You got some. Get a chamra. Valaki hozzon egy csamarát. Valaki hozzon egy csamarát. Valaki hoz egy csamarát. Elmentek, uram. Yeah, stay on the other side with a chamra. Go on the other side. Swim through the ocean of material existence. Úszd át az anyagi lét óceánja. Devotional. Fixed and devotional service. Complete control of the 6 bad qualities. Teljesen irányítja a 6 rossz tulajdonságot. Here, what are the 6 bad Mi a qualities? 6 rossz tulajdonság? Lust, anger, Kény, greed, düh, mohóság, illusion, illúzió, madness, envy. irigység madness. és őrültség. We have to show how Prabhupada had all these qualities now. It isn't that it happened, it's just that people may have seen it.
Yeah, well, that's of course that's the point. We got to think of what they were. Okay, fair enough. Lust, the attraction to the opposite sex. Kéj, vonzódás az ellentétes nemhez. You'll be surprised to know Csodálkozni fogtok, hogyha halljátok, that Prabhupada's own son, one of them, hogy Prabhupada egyik saját fia in his court case, a bírósági ügye folyamán, to try and claim amikor próbáltak mondani, ISKCON hogy ISKCON and the BBT és a BBT as his, the son's rightful property, a fiúnak a saját jogos tulajdona, which he inherited from his father. amit az apjától örökölt. You get that? You're Ezt all the értitek? slaves now. Ti most mind You're all rabszolgák the vagytok. servants of Prabhupada's son, according to this court case. Ez szerint a bírósági per szerinti mind He Prabhupada said, fiának a "My rabszolgái, father szolgái vagytok. went to the West to make money for his Ő family. azt mondta, hogy Prabhupada azért ment el nyugatra, hogy pénzt csináljon a He took családjának, up the occupation as a writer. és egy írónak a He foglalkozását faked being a fogadta. sannyasi. Azt álcázta, hogy ő egy szanyászi. Can you believe it? Ezt el tudjátok inni? And he was surrounded by beautiful young girls who És served him. gyönyörű fiatal lányokkal vette körül magát, hogy szolgálják That őt. was all in the court proceeding. Ez volt a bírósági ügyben. Can you imagine? That now you understand why Prabhupada insisted, don't let my children perform my samadhi ceremony. Most már értetitek, hogy miért ragaszkodott Prabhupádhoz, hogy ne engedjétek, hogy a fiaim Prabhupada végezzék knew a szamádi szertartásomat. That whoever, that they'll claim from performance of the samadhi ceremony, they'll claim the inheritance. Prabhupád tudta, hogy ha ők végzik el a szamádi szertartást, akkor követelni fogják az örökséget. And it was very interesting to see this samadhi ceremony. És nagyon érdekes volt látni a szamádi Because we were szertartást. very ignorant of how to do it properly. Mert mi nagyon tudatlanok voltunk, hogy kell ezt And so megfelelően csinálni. our cousin, Narayan Maharaj, helped us to do this samadhi És akkor ceremony. így Narayan Maharaj segített nekünk megcsinálni. And Babaji Maharaj, Prabhupada's godbrother, És Babaji Maharaj Krishna-das Babaji Maharaj. Krisna-das Babaji Maharaj Prabhupada egy But it's Isten very testvére. interesting to see how they helped us. És nagyon érdekes volt látni, hogy hogyan They never segítettek would do nekünk. any of the things personally. Sose nem csináltak ők semmit Narayan Maharaj személyesen. took my hand and did everything. Narayan Maharaj fogta a kezemet, és úgy csinált Because he mindent. wanted Prabhupada's son, his disciple, must do all of these things. Mert akarta, hogy Prabhupád fiai lássák, hogy a tanítványai csinálják mindezeket a dolgokat. Someone should remind him of these points. Valakinek kellett emlékeztetnie. I just said someone should remind him of how nicely he guided my hand in that Valakinek ceremony. kéne őt emlékeztetni rá, hogy milyen szépen irányította a kezemet, mert most ő követeli az örökséget. So the son said all of these things. He's surrounded by beautiful young Szóval a girls. fia mondta ezeket a dolgokat, hogy gyönyörű fiatal lányok I veszik mean körül. no offense to Sripad Narayan Maharaj and what I said. Nem akarok sértést csinálni Sripad Narayan I'm Maharaj just ellen. saying how rightly he did everything by having me do everything. Csak mondom, hogy milyen megfelelően csinált mindent azáltal, hogy velem csináltatott mindent. Because he understood the symbolism of whoever does the samadhi ceremony. Mert értette a szimbólumát annak, hogy ki csinálja a szamádi szertartást. Anyway, I could hear the response already on that. Mert most hallom erre a választ. You don't have to translate. Sorry. So, the judge in the court case read not the judgment, the submission, A bíró olvasta a beadványt, and he said, "Mr. Day, mondta, hogy Mr. Day, do you really believe this?" te tényleg Judge, elhiszed this is ezt? not the judgment. The case has not even been argued yet. Még nem is So volt do you a, really believe this? nem is volt a He per. said, csak everybody knows kérdezte, te tényleg Bhaktivedanta elhiszed ezt? Swami Prabhupada is a world acharya. Mindenki tudja, hogy Bhaktivedanta Swami Prabhupada egy világácsárja. Everyone knows he's a sannyasi. Mindenki The tudja, hogy judge ő was egy a Parsi, szanyászi. a Persian, A bíró egy perzsai volt, not even a Hindu. nem is hindu. He said, everybody knows he's a Mondta, sannyasi. hogy mindenki tudja, hogy ő egy szanyászi. His books are famous. A könyvei híresek. Are you really arguing this? Why don't you meet separately and try to settle this among yourselves? Miért nem csak találkoztok külön és beszélitek meg ezt Our egymás lawyer között? turned to me and said, the judge has already given his judgment. Az ügyvéd hozzám fordult, és mondta, hogy a bíró már döntött, hogy megalkotta az ítéletét.
But Prabhupada's son was just unbelievable. He would not Prabhupád drop fia the case. hihetetlen volt. If you want to see a fit, opponent, I met my fit match in dealing with Prabhupada's son. Hogyha akartok látni egy nekem megfelelő ellenfelet, akkor megtaláltam ezt Prabhupád fiában. He looked something like Prabhupada. Úgy nézett ki, mint He had Prabhupád. Prabhupada's type of intelligence. Prabhupád fajta intelligenciája And van. he didn't let his lawyer was just a mouthpiece. He told his lawyer all the arguments. És az ügyvédje az csak azt mondta mindent, amit ő mondott And the neki. judge put me, that lawyer put me on the stand for 1 month. És az Cross-examined me. ügyvéd odarakott engem 1 hónapra, hogy meg akart vizsgálni. And break my testimony. És azt nem tudom. And break my testimony. Ja, hogy bebizonyíts, hogy hamisan tanúskodott. Anyway, he didn't win. Szóval végül nem nyert. So lust. He was accused of having, and so many beautiful girls surrounding Prabhupada. Szóval így vádolták, hogy annyi gyönyörű lány veszi körül Prabhupádot. No effect. Nem volt hatással rá. One time a beautiful prostitute sat next to Prabhupada. Egyszer egy gyönyörű prostituált leült Prabhupád mellé. And this was quite actually I saw two times prostitutes approach Prabhupada. Kétszer volt, hogy prostituáltak megközelítették Prabhupádot. One of them, her name was Maya. Az egyiket úgy hívták, hogy Maya. She was an American who had gone to Nepal and gotten the name Maya. Egy amerikai volt, aki elment Nepálba, és ott kapta ezt a Maya nevet. She had her house, her prostitute house, right next to our Tokyo center. És a bordélyháza pont, ami tokiói központunk mellett volt. And all of the young men, would go to her on Sunday and then come to the Sunday feast afterwards. És a fiatal férfiak mind mentek hozzá vasárnap, és aztán onnan jöttek a vasárnapi Or maybe it lakomára. was the other way around, I don't remember. But De lehet, hogy fordítva volt, nem emlékszem. she thought it was a great location because so many young men came to our temple. Gondolta, hogy nagyon jó helyen van, mert olyan sok fiatal ember jön a templomunkba. But on Prabhupada's Vyasa-puja day, De Prabhupada Vyasa-puja napján Maya came and bowed down and offered flowers to Prabhupada. Maya átjött, lehódolt Prabhupada előtt, leborult, és virágokat ajánlott neki. And Prabhupada blessed her. És Prabhupada megáldotta. He was very kind to her. Nagyon kedves volt vele. Another time I saw another prostitute who was clearly a prostitute Egy másik alkalommal láttam egy másik tried prostituáltat, to aki allure nyilvánvalóan Prabhupada ez in an volt. airport. Aki egy reptéren közelítette meg And őt. Prabhupada just talked to her like it was his daughter Prabhupada úgy beszélt vele, mintha a lánya lett volna. and completely changed her mood. És teljesen megváltoztatta a lány hangulatát. So Prabhupada could not be enamored, but other people seeing Prabhupada sometimes could think Szóval Prabhupada nem otherwise. tudták So many elbűvölni. young girls. De mások voltak, akik úgy látták, hogy Prabhupada annyi fiatal lány között van. Anger, greed, we have already spoken about. Dühről, mohóságról már beszéltünk. Illusion. Illúzió. That's a hard one. That's all right. Okay. Shivaram Swami Maharaj has remembered when Prabhupada was relating to me in see if you let her translate TKG's diary, then all of these things will be known by I told her to take permission from you. This is a hard number here. So, in 1977 in Vrindavan, 1977-ben Brindavanban I was reminding Prabhupada about his pastimes, emlékeztettem Prabhupadot a kedvteléseire, and he revealed to me, és megnyilvánította nekem, I could never understand why Rukmini Dwarkadish forced me to leave Los Angeles. és mondta, hogy sosem tudtam megérteni, hogy Rukmini Dwarkadish miért kényszerítettek arra, hogy eljöjjek Los Angelesből. I asked him, he said, why are you kicking me away when you brought me here and gave me Kérdeztem this tőlük, beautiful hogy temple?
Miért rúgtok el magatoktól, amikor idehoztatok? Now I understand. Sitting in this Krishna Balaram temple, Most, hogy itt ülök a Krisna-Balaram they wanted templomban, to give me a temple 100 times better than what I had before. megértettem, hogy egy 100-szor szebb templomot akartak adni nekem, mint ami volt korábban. But for a while, he couldn't understand. De egy ideig nem tudtam megérteni. Prabhupada once said to me, Krishna has his plan and we have his. Prabhupada egyszer mondta nekem, hogy Krisnának megvan a maga terve, és nekünk megvan az övé. The trick is to learn to understand Krishna's plan and plan accordingly. A trükk az az, hogy megértsük, hogy mi Krisna terve, és azt szerint tervezzünk. They eat only as much as required. Csak annyit esznek, amennyi szükséges. That I've already told you one story. Erről már meséltem egy történetet. They are not inebriated. Nem mámorosak. How was Prabhupada intoxicated? Hogy volt Prabhupada mámoros? I think the closest I ever saw Prabhupada intoxicated was when he was with some of his godbrothers that he had very favorable mood with. Azt hiszem, hogy a leginkább mámorosnak akkor láttam Prabhupadot, amikor néhány olyan He istentestvérével was in volt, such akinek a nagyon kedvező light-hearted hangulata. Olyan könnyű hangulata volt. Carefree and just joking with them. Könnyed volt és gondtalan, és csak tréfált velük. As close as I could see to, just a very, it wasn't intoxicated, but a very happy state, without Láttam worry. Prabhupadot nem pont mámorosan, de egy ilyen nagyon boldog állapotban, aggodalomtól mentesen. So many respectful. Well, I've shown how he was disrespectful. Még van annyi tisztelettudó, Grave. komoly. How was Prabhupada not grave? Hogy volt Prabhupada nem komoly? Yeah, how was he frivolous? It's so hard to find the time when he was frivolous. Well, when he played with children. Akkor, amikor gyerekekkel játszott, He would lose all his gravity. akkor minden komolyságát elvesztette. He would lose his gravity with children. He would become childlike with them. Mikor gyerekekkel volt, akkor ő is olyan lett, mint egy gyerek. I remember he had a little doll of Krishna. Volt egy kis Krishna He babája. was playing with Saraswati Játszott Saraswatival, and hiding the doll. és elrejtette a babát. Where is Krishna Saraswati? Kérdezte, hol van Krishna Saraswati? Saraswati was crying. Saraswati sírt, And he produced Krishna. és akkor elvette Krishnát. In so many different ways, he certainly was very, opposite of the quality grave. És annyiféle módon volt ellentéte a komolynak. Compassionate, we've already discussed the opposite. Könyörületességről már beszéltünk. Without false prestige, we already showed how nélkül, ezt már megmutattuk, he had pride. hogy volt büszke. Friendly, he was the enemy of Barátságos. the impersonalists. Az He impersonalisták wasn't friendly ellensége to volt. impersonalists. Nem volt He barátságos az wasn't friendly to the impersonalistákkal. Nem volt materialists. barátságos a materialistákkal. In fact, I'd say he wasn't friendly to most of the world. Azt mondanám, hogy a világ nagy részével nem volt barátságos. I mean, he sort of cut it real black and white. Nagyon feketén-fehéren megmondta, We're good, and mi jók everyone vagyunk, else is bad. és mindenki más rossz. That's what he said. Ezt He mondta. said, we're good, and everyone else is bad. Mi jók vagyunk, és mindenki más rossz. He wasn't very friendly to anything except something that was favorable to Krishna. He was Nem most volt barátságos unfriendly. semmi mással, mint ami kedvező Krisnának. Nagyon barátságtalan volt. Poetic. Költői. Well, I showed you that he could say some pretty rough statements. Mondtam, hogy tudott elég durva He kijelentéseket had to tenni, be crude. amikor kegyetlennek kellett lennie. Because Chanakapana says you're supposed to deal accordingly in a circumstance. Mert Csánakya Pandit mondja, hogy mindig a körülmények szerint kell viselkednünk. You don't speak poetry to somebody who's a gross fool. Nem beszélsz költőjén a valakinek, aki egy ilyen Use a stick. megrögzött ostoba, akkor egy botot használsz. When he got in that rickshaw, he didn't talk poetry. Amikor felszállt erre a riksóra, akkor nem költészetet mondott. And silent. Némaság. My professor said the problem with your guru is he talked too much. Az én professzorom azt mondta, hogy a te He guru túl said he sokat said beszél. something about everything. Mindenről mondott valamit. He said the guru like Jesus is very good because they don't even know if he said anything. Egy olyan guru, They don't mint know what Jézus he nagyon said. jó, mert nem is tudják, hogy mondott-e He valamit, said, nem but with tudják, your hogy mit guru, they got mondott. everything on record. De a te gurudról minden föl van véve. You should be careful. You kicked. Okay. So he certainly was not silent in one sense.
Szóval kétségtelen, hogy egy szempontból nem volt néma. Of course we know silent means only to speak of Krishna. Persze tudjuk, hogy néma azt jelenti, hogy csak Krisnáról beszélni. So I covered the 26 qualities. Szóval ez a 26 tulajdonság. Huh? Did Prabhupada say any swear words? Prabhupada volt, hogy káromkodott. Sometimes I swear. Én néha káromkodok. And whenever I do, I always think that I never heard Prabhupada. És mindig, amikor káromkodok, arra gondolok, hogy sose Swear. hallottam, hogy Prabhupada káromkodna. I've never heard it. Sose hallottam, Him say any swear words. hogy mondjon valami káromkodás. Yeah, the word he would say rascal. Annyit mondott, hogy gazember. But that's not a... But in India, that's certainly extremely offensive to call Mondjuk someone a rascal. Indiában ez egy nagyon-nagyon sértő dolog valakit gazembernek nevezni. That is a swear word. Ez igazából egy It's just- káromkodás. Yeah. In India. Indiában. So we have concluded the 26 qualities. I don't know if it was the right way to do them. Befejeztük a 26 tulajdonságot, nem tudom, It hogy a just kept, megfelelő I módon thought this tettük way el. we'll keep more alert. Gondoltam, hogy ez így jobban éberen tart It would have bennünket. been much easier to speak directly on the 26 qualities, because then we could have spoken unlimited points about Prabhupada. Sokkal könnyebb lett volna közvetlenül beszélni, mert akkor végtelen dolgot mondhatunk volna So Prabhupádról. we did this in order to give ourselves future opportunities to be able to come here and speak. Ezt most csak azért csináltuk, hogy a jövőben is legyen lehetőségünk eljönni ide és I want beszélni. to thank my God brothers who have allowed me to speak here, because by all rights they could easily speak more eloquently and deeply than I could. Nagyon szeretném megköszönni az Isten testvéreimnek, hogy engedték, hogy én beszéljek, mert kétségtelen, hogy ők sokkal But ékes szólóban és mélyebben tudtak volna because of beszélni. the sentiment that I had a lot of physical association, De amiatt az érzelem miatt, hogy nekem nagyon sok fizikai társulásom volt, they pushed me forward to speak on this day. nyomtak, hogy én beszéljek. But you know, Prabhupada gives the example of the fly that Prabhupada sits on the guru adja a légynek a példáját, aki ráül a gurura, and thinks that he's important. és azt gondolja, hogy fontos. So like a fly, I was near Prabhupada and I thought and think that I'm important. Szóval, mint egy légy, ott voltam Prabhupád közelében, és azt gondoltam, hogy But a fontos fly vagyok. is not important. De egy légy nem fontos. And just because one gets physical association with guru does not mean that a disciple is necessarily important. És csak az, hogy valaki fizikai társulást kap a gurujától, az nem jelenti azt, hogy az a tanítvány fontos. It means that they got a lot of mercy Azt jelenti, hogy nagyon sok kegyet kapott from the guru. a gurutól. And I suppose that mercy is what is important. És azt hiszem, hogy ez a kegy az, ami fontos. So I really do thank you, and I apologize if I said anything that was not as glorious as it should have been on this day for Prabhupada. Köszönöm szépen, és kérlek bocsássatok meg, hogyha mondtam valamit, ami nem volt olyan dicsőséges, amilyenek kellett volna ezen a napon Prabhupádról. Srila Prabhupada ki. Srila Prabhupada ki. Srila Prabhupada ki.